és elméletileg most már hallani, és elméletileg látni is lehet minket. Üdvözlök mindenkit, ez itt a Lord Gamers, én Manó vagyok. Én Farkas! És most itt van velünk egy vendég, Mester. Szevasz, Mester! Sziasztok! Így az utolsó pillanatban beestél hozzánk, hogy megtekintsd velünk te is ezt a kis streamet, de egyébként őt már láthattátok korábbi adásokban is, főleg az ilyen festés, 24 órás festősökön, illetve Astra Telepatikában is, úgyhogy most így hárman fogjuk megnézegetni a dolgokat. Remélem mindenkinek jól telik ez a kellemes január 16-ai péntek este, majd kérünk mindenkit, hogy jelezzen vissza a chatbe, hogy jó-e a hang, látható-e, érthető-e, egymáshoz képest is a hangjaink jók-e, illetve majd most még direkt halkan megy, hamarosan kezd a Games Workshop háttér zene stream, de azt is majd fel fogom hangosítani, amikor rendesen elkezdik, de majd arról is szóljatok nyugodtan vissza, hogy jól hallható-e. Én most postutalkon leszek, mert a gyerkőc még nem aludt el. Igen, nálunk is egyébként valószínűleg még lehet, hogy behaladszódik egy-két ilyen gyerek zsibolygás, mert nálunk is azért még csak most értek haza a gyerekek, de... Ők is csak izgatottak. Hát nem valószínű, hogy ugyanazért, amiért mi, de igen. Lehet elég korán kezdeni. Egyébként nekem például a fiam már nagyon sok érdeklődést mutogatott néhány figura iránt, bár nem feltétlenül a figurás meg a hobbis része miatt, hanem elsősorban a Legion Imperialis figuráimból, és abból is a repülők felé. Ugye van ott egy Thunderhawkom, meg 6 darab Siphon fighterem, és azok kifejezetten elnyerték már a tetszését. Ezt meg tudom érteni, gyerekkoromban én is imádtam a repülőket. Így van. Kingoli, melyik része a Hulk, hogy melyiken hangosítsak? A srácokon, magamon, az egészen, bár azon is tudok egy kicsit, vagy majd a streamen. A stream az még direkt kicsit Hulk, mert ott még csak ilyen elevator, lift zene megy egyelőre. Epic Elevator Music. Így van, így van. Úgyhogy üdvözlünk így mindenkit. Hogy vagytok egyébként, hogy kezdődött mindenkinek az év? Mik várhatók hobbi téren? Így nálatok, Mester, mondjuk neked, mik az idei hobbi terveid? Hát nekem nagyon sok minden maradt tavalyról, és asszony bekeményített, és mondta, hogy addig nem lehet újat vásárolni. És, na jó, és hát, ezt azért kiveszi komolyan, tehát, hogy melyik az a hobbista a világon, aki ezt tényleg be tudja tartani, őszintén? Idéntől ő fogja kezelni a pénztárcát, szóval szerintem ez működni fog. De amúgy nagyon jól haladok, egy csomó mindent kifestettem már, most pont nem látszik, mert ilyen homályos minden, de 30 Boxwalker készül az asztalon. Amúgy jól. Új munkahely, hobbi pörög, Na, meg van játék idénre. Nekem az a nagy cél, hogy egy akármilyen játék. mármint bármilyen rendszer? Tavaly nem igazán játszottál, csak Hát festettél. Konkrétan semmit végül? Hát ilyen kezdőnapokon voltam veletek, de az is inkább csak mint néző. Na itt közben Thousand Sunokat festenek, Dark Water-t, Nice. úgyhogy haladnak itt a többieknél, és a hobbik, nekem is egyébként most itt van itt már. Te Farkas éppen egyébként mit festesz most? De tudom, hogy te most is festesz. Most éppen nem, csak a stream előtt lebézeltem a Trench Crusader Sultanate kezdő warbandemet, azt festettem, hogy az elmúlt 2 hétben. És nem azért, mert sokáig festek modelleket, ezeket speedpainteltem kifejezetten, mostanában ugye nekem kevés hobbidőm van. Nem baj, javul az majd. Igen, egyébként én is előkapartam most, hogy így te is a kis Trench Crusade figuráimat, bár 2 már kvázi kész van belőle, de a többit azért be kell fejezni, hogy végre ki is próbálhassuk a játékot. Megsorakozik itt néhány halálosztó robot is előttem éppen. Nagy része le is alapozva, meg 1-2 már kicsit festve is. Lassan egyébként... Mármint, hogy Necron? A Horus Heresis Mechanicum. Ah, Tehát néhány Talax, meg Castellax robotok. nice. Úgyhogy ott most próbálom egyszerűen és gyorsan festeni őket, minél
butább színsémát választottam, hogy ne szívassam meg úgy magamat, mint a Legion Imperialisszal, ami egy könnyű és gyors dolognak kéne lennie, ahhoz képest megtaláltam azt a légiót, akin annyi sok díszítés és plusz dolog illik, hogy csak magamat szívatom meg vele. De itt most úgy döntöttem, hogy gyakorlatilag Black Legion színekre festem őket. Fekete, ezüst, Baltazar Gold, szevasz! Nálam Manu, most kimentél fókuszból amúgy. Ó, hát az megesett majd. De én annyira nem is vagyok egyébként fontos, tehát az talán annyira nem zavaró, hogy elhomályosodtam, pedig még csak egy korty sört ittam, és már homályos a fejem. Na, közben egyébként Stormcastokat is festenek, nagyon helyes. Meg agresszorokat. Ó, passzív agresszorokat? Aztán pontosabban hogy azt meséli Teknőt, hogy Ja igen, hogy... Tromba vásárolt agresszorokat. Így van egyébként. Graviszon. A műanyag crack az egy kemény drog. Hát nekem a következő megvásárlás az tuti, hogy Legion Imperialis lesz. Az nagyon jó. Én Na, azt most már helyes. játszani akarom, abból van most sok minden. A múltkori bemutató után az nekem nagyon... Meglepően jó is a játék. Nem túl bonyolult, de szórakoztató. Mármint, hogy nem is annyira végtelenül egyszerű, meg társas játékos, mint mondjuk most épp a 40K, hanem egy kicsit jobban wargames, de mégis azért relatíve egyszerű. Ja. Igen, sört iszok és én homályosodom, nem a világ. Elméletileg amúgy 2 perc, és majd kezdődik is. Reméljük, hogy most nem lesznek olyan csúszások, mint a legutóbbi preview streamnél, ami mondjuk azért volt, hát nekünk személy szerint kicsit kellemetlen, mert ugye hajnalban volt, ugye azt Amerikában streamelték, de elméletek most nem onnan fognak, tehát most hazai terepről fog történni a dolog. Úgyhogy reméljük, hogy ez most nem fog ugyanolyan technikai problémákba fulladni. Aki itt a stúdióban. Hogy? Britben vagyunk? Én úgy tudom, hogy most simán egy egyszerű. Igen, ezt a stúdióba veszik föl, az azért volt olyan mocsok szar, mert az LVO-ról live voltak. Igen, tehát ott ugye kimentek Amerikába, kirepültek. Ha jól tudom, először csináltak ilyet. Külföldről. És ott ilyen szempontból elnéztük nekik ezeket a technikai problémákat, mert hát azért ez ilyen szokott lenni. Wow, azért gyűlünk rendesen. Láttam egyébként a chatbe, hogy itt mindenki mondta, hogy kb. mit szeretne látni, hogy miket fognak reveal-elni. Ugye most 4 dologhoz fognak bejelentéseket tenni. Nyilván Warhammer 40.000-hez, Age of Sigmarhoz, Horus Heresyhez és Blood Bowlhoz. Tehát itt azért nem a teljes felhozatalról lesz majd szó, meg nem a teljes mindenről, csak ehhez a 4 2 fő, egy félfő és egy specialista játékhoz fognak egy kis plusz infót csöpögtetni nekünk, bár pont most a hetekben volt, hogy szórakoztatóak nézni ezeket a preview-kat, meg mindig figyelemmel kísérem én is őket, viszont nagyon mókás szokott lenni a gaming-nek az a koncepciója, közben majd csendben maradok, ha majd el is indul, mert látom, hogy lassan majd megy, hogy bejelentenek jóval erőre egy csomó mindent, és utána gyakorlatilag szinte évekig, vagy hát nem évekig, hónapokig várnak rá. Múlt héten jött ki azt hiszem pont az a Warhammer Community-s cikk, hogy most már előrendelhető lesz a Horus Heresy-s Angron Démon Primarka, és még a cikk is úgy kezdi, hogy majdnem egy évvel ezelőtt jelentettük be. Azzal szinte biztos, hogy valami production issue volt. Mert a mechanikumot, hogy előre rendelni, nem? És az friss viszonylag. Ahhoz hogy miket várhatunk? Vagy ilyen teóriák? Kezdünk.
Fantastic. We're joined by loads of you already in the chat on both Nyilván YouTube először and on marketing Twitch. bullshit, előre Thank you szólok for neked is, coming and Mester spending some Spark, time lassan with us. megkitapasztaltuk. We're gonna, wait a Nekem while before we jump valamiért into the first jóval pages so people hamarabb can continue to plug in. jár And it's always a videó, nice to do mint a little bit általában of, Farkasnak, meg welcoming and valószínűleg greeting akkor everybody. It's neked nice is. to know where you're all Úgyhogy Gyorsabban előre is megy. So if you elnézést, wouldn't mind just jobban lett, punching into igen. the chat if you're in Twitch. Nem, we're nagyon along. dolog. We got some people. Most próbálj meg 2 másodperccel hamarabb reagálni mindenre, jó? Jó. Azt a rohadt, azt a figurát. Maybe we can talk about what we've been doing hobby-wise. You've been doing some hobby, Adam. I have De been itt doing van Na most igen. ők is Here arról is my beszélnek, hogy latest miről offering. hobbiznak. I've been doing Edem és Edi is itt van. Angels of Death Kill Team Nice. for the Kill Team. And I've Kill done Teamet festegetnek ők is. Itt majd játszani fogunk azért a hangjával, hogy majd jeleznek vissza, hogy azért valamennyire hallható és hogy zavaró halkítsuk el inkább egyébként. Oh, show off. Well, yeah, I've not played as much Kill Team as I'd like, and this is my endeavor to get Nádornak egyébként igaza van, hogy lassan jó lenne tudni valamit az Amazon sorozatokról is, bár szerintem az még elég erősen pre-production fázisban vannak. Top 2, I give you that. Space Wolfok is kis Saturnine drenya. Big dreadnoughts, little dreadnoughts, all the dreadnoughts I could find. Are these for anything? They are for a team event for Warhammer 40,000, and my contribution to the team is just loads and loads of dreadnoughts. And why this is Grand Redmore? Ez a kis több, mint a árverés lenne. Hát nem hiszem, hogy tudok annyira gyorsan beszélni, de lehet, hogy megpróbálhatom. It'd be nice to just get a sense of where you're Arról vannak jó mémek. We're seeing we've got people tuning in from Spain and France, a bunch from the US, so welcome. Igen, mert ők is elkezdik a streamet, de hát mi is small talk-kal szoktunk kezdeni, ezt így is kell. Valamelyik őtöktől szerintem Mester tőled kicsit visszahallatszódik hozzám. Csak az úgy még visszareverberál majd a streambe is. Igen, azt egy kicsit vedd vissza, hogyha tudod. Perfect. Igyekezek. One of the things that we'll be doing, I mentioned, Vagy dugd át fülesbe. We'll be keeping an eye on Twitch stream. If you want to ask a question, type the word question in block caps, and then write your question afterwards, and we'll try and filter through and cover some questions about the things that we're showing to make sure that you get the answers that you need. Yeah, we'll try and tell you all the Ultramarinosban. you really want to know, and if anything like that. Yeah, I would suggest keeping it about the releases. Oh yeah, not just generally, don't not just mad like, you know, stuff, how big is a blue whale, that sort of stuff. Exactly, and there's only so much. Specifically about Warhammer. Yeah, there's only so much time in the world, right? We reckon we'll be igen. here probably for the next hour and a quarter or Something so. like It that, just yeah. depends how 1 óra much 15 perc, Igen. az körülbelül. Na, akkor most how nem is much vagy to annyira show, and there lemaradva is a tőle. lot. We've already told people what we're going to show. Most szerencsés We've done vagyok. introductions. People know how to ask questions. I think it might be time it to might be go time to to start. our first reveal. Let's go to First reveal, let's go. of the Dark Millennium. És uram. Oh, Tyrant Returns. ahol az egész csapat. Az ott egy ilyen mechanikumos valami volt? Oh, yes! Úgy kezd a doboz? Ajaj. Ajaj. Az durván szexi. Oh, ho, ho, ho. Oh no! Ajajaj. Ennek nem fog örülni a... Sajnálom, nekem mindkét fele kell. Ja, ez két külön doboz, külön akkor doboz. nincs probléma, meg kell venni mind a kettőt. What a way to kick off the preview show with incredible releases. Azt hittem all dupla in box around the lesz. Maelstrom. Eddie, how do we even start with this? This is a fairly sizable release. Az egy for Talarian Warhammer Dog 4000, Soldier and two lesz amúgy. armies are getting a lot of new plastic miniatures. Chaos Space Marines and the forces of the Azt Eldari. hiszem, If hogy we az a start pulpituson on the álló diabolically heretical side of things, Akármicsoda. this Új is Chaos Kieran Sorcerer Blackheart and the szerű Masters lény, of azt the nem Maelstrom. We knew, of course, Kieran Executioner. Blackheart was on his way. We Érdekes, suspected there most might have Titus been is some kapott other egy ilyen Corsair teljes looking things command along with stábot, him, és most but we Huron can is now kap reveal that he is egyet. on his way as part of a Egy Huron character box pendülnek. set, not unlike the Titus box set we saw released Titus over kapott recent egy weeks. ilyet. And it is a phenomenal teljes set of command miniatures, staffot kapott, starring, igen. of course, Kieran Blackheart. We've seen this guy before a little bit, but just a reminder for those of you who might not have seen him already. It's always nice to look at Ez the zseniális time modell of mindig. the master of the Red Corsairs. There he is with his little demonic helper. Mennyire szidják az arcát. And he's showing what Teljesen happens when nincs you az go on the wrong arcával, side of a melt gun káoszos. sign, Nekem courtesy tetszik. of Captain Andocles of the Star Phantoms chapter. Yeah, he doesn't come alone, as you mentioned. There is a swathe of interesting Jó characters sok in kis his retinue. díszítés. Why don't we take a look at some of those? First up,
would be Geryon the Corpse Master. He's the Lord Apothecary of the Red Corsairs. He was the Ezt a fejet Night Lord konverziókhoz is fogják használni. Az biztos. Igen, ő még az Astral, mondják is, hogy az Astral Clause-nak volt a fő apotekáriusa, és továbbra is a Red Corsairs-i. Ja, azt nekik az a sztori, hogy csak így cserben hagyták őket, és azt mondták, hogy akkor fuck. Some fun stuff about how he plays in games. Obviously, he is kind of not really got the best interest at heart of the Red Corsairs. Ugye ő a poszterfiúi a nem káosz, nem káosz légióknak, mint a régi 8 légió, 9 légió, hanem ők ugye a poszterfiújai az áruló asztárteszeknek. Tehát az olyan rendháznak, aki később lett renegád és áruló. Azt hallottam, hogy így kértek segítséget az Impériumtól, ők meg azt mondták, hogy nem, ők meg azt mondták, hogy akkor fuck you, és megcsináljuk a saját rendszerünket. Next up in line saját birodalmunkat Blackjack with hookers. The headsman of the Red Corsairs. This is Huron Blackheart's personal executioner, and he comes appropriately enough from the Executioner's chapter, one of those chapters swept up in the Fourth Quadrant Rebellion and part of the Bad War. He signed on permanently with Huron Blackheart after the events of that. Ráadásul ő egy Executioner Marine volt, mármint az Executioner chapterből, most azt mondják, tehát ő még a Badab háborúba állt át az oldalra. Nagyon egyszerű. Yeah, I think if you turn up with the heads of the previous 7 people who have insurrections, that certainly sends a message, doesn't it? In game terms, no massive surprises that he is very good at killing enemy characters. He has precision and anti-character on his weapons, which is pretty cool. Nice, and he just looks incredible. Kis karaktergyilkos lesz majd a játékban. Tényleg minden egyes kortja egyre homályosabb. Hihetetlen. Next up in this retinue, and if you had Mantis Warriors in 2026 on your bingo card, congratulations. This is Garland Solly, who was once a Mantis Warriors librarian. He has signed up with the Red Corsairs, and he is known as the Tyrant's Witch, a formidable psyker, now a Chaos Sorcerer, and he uses his powers to unlock the minds of those around him, sort of turning like gun decks against their allies and like firing salvos at supposedly friendly ships. Kind of like Huron's Spy Master. Az a baj, hogy ezeket, ha más nem, hószerezés konverziók az egyet-kettőt beszereznek, mindenképpen kell venni fog. Well, I imagine so, right? Mert nagyon jó alap. He's also got a really cool helmet, and the rumor is he hasn't taken it off for more than a decade, and maybe he's hideously mutated underneath. Hát természetesen. He's got some really tasty rules in Warhammer 40,000. Vagy Wordbearer Early Heresy. Psychic attack that is 6+1 damage, which means you can basically pick out enemy characters in units and just take them out, basically mind wrench them out of reality. Fantastic. Yeah, another great Space Marine, Chaos Space Marine, I suppose, within Huron's retinue. The next model is Immortal, and is the captain of the Reign of Spite. She was once an Imperial Navy commander from the Solar Segmentation fleets, incredibly well placed within the long lineage and dynasty behind her. She was politically outmaneuvered once she was injured. While she was convalescing sort of position station in revenge, she essentially orchestrated the handover of the entire naval dockyard and its ships and crews to pirates Wonder Who's. Very piratey. Exactly, and now she serves on one of the biggest battle cruisers in Huron's fleet, where she oversees a lot of his operations. She also joins the battlefield sometimes, which is why she's on this command airs here. Yeah, I think this is my favorite model from this box set. It's really good. It's really fun. It's like a nice character. Igen, ugye a Red Corsairnek vannak renegát regimentjei is, tehát nem csak Chaos Space Marine-ok fölött irányít a Huron. Így van, hát egy teljes rendszert zsarnokol. Arra hallottam azt, hogy ő a Successful Abaddon. Egyébként igen, szokták így is nevezni. Róla szólt ez a regény is, hogy tart ilyen vérjátékokat Badából. Oda kell jönniük haduraknak, elhozzák a seregeket, gladiátor harcban a hadurak összecsapnak egymással, és aki utoljára életben marad, az viszi az odajött hadurak összes seregét. Yeah, absolutely. This is a Tyrellian dog soldier known as the Enforcer. Talarian dog soldier. Essentially the
Igen, ez egy eddig is létezett xenófaj volt, aki gyűlöli az impériumot, és ilyen mercenary-ként harcolnak szerte a galaxisba bárkinek az oldalán, aki az impérium ellen harcol. Ilyen botános technik. Azt hiszem, hogy a Great Crusade alatt levírusbombázták a szülőbolygójukat. Hát én is, én is eléggé morcos lennék, ha ez történt volna. If the term Barghisi is familiar to you, that's because in Warhammer 40,000 there's a thing called the hyper-violent Barghisi, which has appeared a couple of times in our lore. This is what they look like before they are big enough to be called the hyper-violent. When she first met it, it bit her arm. Bionic sort of fist thing that you can see there. Now it serves kicsit olyan votaros a felszerelése nekem. But just keep an eye on it because they're playing to spates of really rapid growth. Főleg a kesztyű, már nyilván a festés is, meg azért az a puska is. Barghisi, like devastating entire spaceports, like run rife. So she will eventually have to take it to the Warhammer 40,000 equivalent of the woodshed. Or the space farm. Oh yeah, well, a happy ending for everybody in the grim darkness of the far future. I think what this miniature does, it's like telling you about the story of üdítő szín volt. The Maelstrom itself is indicating that not only have you got like renegade chaos space biztos, humans, you ez also olyan have command squad lesz, alien mint a pirates and Titus. bounty De hunters, az volt az elején. ne'er-do-wells and piratical forces from the whole egymásra, az egy region dolog, de gravitating hogy towards végül the igen, akkor Maelstrom. olyan It's lesz not tényleg, just mint a about Titusnak, Chaos Space Marines. Huron He is és the De master of this volt 3 enormous dobozkép, és az egyik az ez volt. Absolutely, yeah. The forces at his disposal are Huron és vast, a and bandája. you Huron want and the to boys. resist the sort And of girl. oppressive regime, as they would call it, of the Imperium or other places, then the Maelstrom might be the place for you. And I'm sure he's a very kind-hearted leader. Speaking of Huron Blackheart, he does not come alone. The Masters of the Maelstrom are joined by this box set. Everything you see here comes in a big box called the Lords of the Maelstrom, and is essentially Legionaries, part of Terminátorok, the meg Corsair's army. kultisták. It's Ahogy got nézem, ez is olyan loads of lesz, great mint models in it, including a some Night brand new Lords ones. os kill Let's team, take you through hogy az what you alap can see here. Legionary kit és So some of these miniatures, all of these miniatures will eventually be available separately. Some of these Nem, are ez egy old standalone miniatures, box, a some of másik them are viszont brand miniatures. These are Raiders. They are a brand new miniature set. These are effectively the elite of the Red Corsairs. They sit somewhere between Legionary and nagyon Chosen in tetszik terms of Chaos power and Space Marine-on a hierarchy. régi And MK8-as they are sisak, the szimpla, veterans of egyszerű, the Barab Wars and the nem various eltorzult. different conflicts within the Maelstrom. As far as in-game, they are a really useful Azt a régi boltát they nézd ott a MK6-os 3 sisakon. wounds each, they have a really respectable combat és stat Beaky line, is lesz and they've also hozzá. got things that melt Chaos guns and Beaky shells and gyerekek, stuff that you can put into the amit unit. So hivatalos really nyilván useful bármikor all rakhatnál around. rá. Yeah, and they're not just a great Hát a legutolsó Chaos Beaky az a Raptorokon volt. Igen. Meg az, ja, igen, meg az Emperor's Childrennek is van. Ja, tényleg nekik is van, Existing tényleg. outside of the structures of the És ez ilyen Space Wolf-os ez a fej. So a lot of their war gear looks scavenged. Igen, mert Plate armor and so on is sort of cobbled together. They've got lots of trappings on them. Gyorsan akartam mondani, tehát a Huronnak a Warbandjében abban vannak ex-Space Wolfok. Igen. Bár ők ugye... Oh, very good. Nem, ők, hogy ez kifejezett, akkor ők külön kódexet is kap a Red Corsairs? Úgy néz ki. Szerintem nagyon a kiadás vége van, tippre, izébe lesznek benne a kampánykönyvbe. Csak mert ha megfigyelted a raidereknek, Mart válla van Red Corsair-es vállapja, tehát ez nem matrica volt. Meg azt nézem, hogy lesz valami Red Corsair upgrade. Obviously, Chaos Terminators are fantastically useful if you're living your life via the medium of shipboarding actions. Yeah, there's quite a lot of Chaos Terminators that show up in some of the Red Corsair ez az stories. igazi So it's very Lightning Claw. thematic for them to have. Igen. I think they look great in. Nem az, hogy a Wolverine. It's a really striking It's a colour good scheme, colour isn't it? scheme. Yeah, absolutely. Similarly, you have the Legionaries. This is the same kit that you might be used to from the other Chaos Space Marine Legions. And again, there's upgrades that tailor them towards looking like Red Corsairs. So you've got these fantastic Red Corsair shoulder pads. And then you've got some other details as well. We'll show what they look like. Klasszikus régi Chaos Space Marine vissza belőle nekem. Azért lesz külön. Amúgy is. Trophies and that sort of stuff. There we go. That is the whole upgrade kit. Bár So you azért can hozzá see kell there tenni you've got Farkas, hogy a régi Chaos Terminator shoulder pads, Space you've got the Marine shoulder kit pads nincs that abban a fit világban, és Legionaries, ezt but te they'll is also tudod. fit anything in that kind of like Igen, size az a of armor. kedvenc If you want to kittem have some ever. like Raptors or something, you could do those too. You've got sem some Annyira really cool bánodtam helmeted őket. I think the head's the most exciting. The heads are For cool, me, yeah. I mean, it's all good, isn't it? And then Nekem there's some big összerakva van transfers még as well. So if you want néhány to have like járatva, de Rhinos azok and csak Land Raiders and ilyen Dreadnoughts and things relikviák. that have the appropriate iconography on it, you can do that too. Yeah, what you get with the transfer sheet is way more than you need to do just the models that come in the set. So if you're looking to build a big Red Corsairs force, well, you'll be able to.
Right, that was all pretty exciting, but it's not done. There's also the Trade Guardsmen. These are the exact Trade Guardsmen you know and love. They're just in red and working for the Red Corsairs, and they kind of exemplify all of those people that flock to Huron's banner. Ez ugye a kiltímes Blooded csapás, hogy de gyakorlatilag nem kultista van, hanem Guardsman. Igen, nekik rendes Chaos és táncolnak meg Rave Captain. Rave Captain, igen. Megy a Demon. Renegade Chaos Space Marine, just a fantastic model. Ami is jól néz ki. But the one right in the center is the one jó, that most egyébként ezek a Chaos karaktermodellek az Emperor's Childrenhez is nagyon szépek voltak, a sima Chaos Space Marine-ok is nagyon szép. Yeah, so there's loads of options on the kit to start with. Tavalyra So this is mondták a a multi-part platform Chaos kit. You've got a évét. choice of 2 different combat weapons. They've got different stats in the game. You've got a sword and you've got a mace. You can have a plasma pistol if you want him to have, or you can have a bolt pistol. He is a very good addition to your army. He is a Reeve Captain. So I suppose might indicate that he's either maybe a veteran of the Astral Claws, maybe one of the previous captains, or maybe someone who's risen through the ranks of the Red Corsairs since. So he is somewhere thereabouts of Chaos Lord level in terms of his abilities. He is a little bit less fighty than a Chaos Lord, but he brings more to the table in terms of abilities that you can give to your unit. He has Infiltrate, which means that he's a great addition to some of those Red Corsair squads we were talking about before. Olyan jó van is sokat látni, tehát marketeseket, annyira jó látvány, így rendesen kidolgozva. Across the Chaos Space Marine Codex that allows you to have things like run and charge, so they stack really nicely with those, so you can get an extra point of strength, an extra point of hát régen ez volt ugye a standard, az alap. Igen. De azt mondják, hogy inkább ilyen buffer, mint oda megyek és ütök. Nice. And worth saying as well, with all of the stuff that we've just talked through there, you can absolutely do this as a Red Corsairs army. Taktikusabb, súlyolósabb, ugye infiltrate-et említettek, hogy majd go with the red and black of that force you can, or you can add these into any other Chaos Space Marine army. So if you've got an existing Black Legion army and you want to sprinkle a little bit of Red Corsairs into it, or team them up with the Alpha Legion, you can absolutely do that. Perfect. We are not even halfway done with the stuff for the this Maelstrom section. Akkor az ők most inkább a Horus Heresy-ben villognak, tehát nem hiszem, hogy két rendszerben fognak egyszerre szerepelni. Na, itt van, ami engem érdekel. Hello. Imperial is a renowned Eldari hero. He is the savior of Craftworld Ianden when it was under attack from a kis hercegecske. És ha bár zavar, hogy még mindig nem Karandraszt kapjuk, bosszangodik, Manó. Nekem az a farsi nagyon tetszik. Az nagyon jól néz ki, igen. De ezek az új Skyrim-ek, ezek egy egyedi swooping hókok, gondolom. Hát ugye klasszikusan régen Forge World-ös is ilyen volt. This is a really flexible, fast-moving unit. You can kit them out in all sorts of different ways. They come as standard with Corsair blades and Shuriken pistols. Az a pisztoly. A great little kind of a középső az a Neuro Disruptor pisztoly. Az ugye van a sima Corsair crew kapitányának is, vagy hadnagyának is. Igen, hát lehet neki, ugye. And they've got a lot of movement abilities. They come with Scout, hát nyilván nagyon ugrapugrálósak, and a reactive move ability as standard. This means they can be very hard to pin down. So they've got a phenomenal kind of objective game. Yeah, they really play into that sort of hit and withdraw aspect. De érdekes, hogy mondjuk az Eldodogoz benne lesz a nevesített karakter, mert ugye csak egy figura írja, ugye Huron pedig nem lesz benne a Red Corsair-es dobozban, nem külön, mert ugye írmagással érkezik. Amúgy csak nekem tűnnek nagyon ilyen Scourge-ösnek. Hát ugye tök jól vegyítik a Craftworld. Igen. Hát ugye a Scourge és a Swooping Hook keveréke. Igen. Hát ez, igen, ezt mondják is, hogy ez ugyanaz a kit, amit ugye a Kill Team dobozukban vehetsz meg, de ez egyébként alapból is egy tök jó kit. Alapból is kéne belőle még 10, úgyhogy ja. Most meg lesz. Igen, nagyon sok fajta opciójuk van, ez egy nagyon jó doboz egyébként. A legtöbb Kill Team doboz nagyon jó. Igen. The bits in the kit are really interchangeable with the other new Corsair stuff that's on its way as well. So it was already a really flexible unit, and now it's even more flexible in terms of how you can build it. Mondjuk ugye a Huronnal együtt tízelték a Corsaireket, szóval. A dream in this box. Yeah, absolutely. To lead these all into battle, there are 2 heroes within the Eldritch Raider set. The first of which is Karseth. Karseth is a Void Dreamer.
What is a Void Dreamer, I hear you ask? Well, a Void Dreamer is a type of Eldar Seer, and Karseth specializes in being able to sense the subtle fluctuations in the fabric of reality. Aha, ő egy különleges fárszér, egy Void Dreamer, warp translations. aki kifejezetten a warpnak a hullámait olvassa. Kicsit ilyen bogárszerű, de nekem bejön. Szerintem menő. Ez is volt régen egy ilyen fárszír. Igen. Kíváncsi vagyok, ami lesz, nem bogaras opció. Mondjuk arc. Yeah, so a really useful unit in game terms as well. This is an Eldar Psyker and comes with a ranged psychic attack, like Psychic Storm style thing. But the reason that they really pop is the special rules that come with them. One of them is the ever useful ability to stop enemy units deploying within 12, so they can see the future, you can never catch them off guard. That's great to put on your backfield objective, or to just screen out tök ugyanaz a festés. Ugyanaz a figura. That's not a thing that would be good for you. The other ability that they have is még a tuftok is meg tudod számolni rajta, hogy ugyanaz a figura, csak máshogy van befotózva. Annyit számít egy jó fotó. Meg egy jó Photoshop. Az meg a másik, igen, a kis fotokorrekció. Majd a herceg, aki jogiózik. Prince Iriel is the outcast prince of Iandan, and he's returned now with his Corsair fleet igen, köszönöm, ez az. Halleluja. Azért a sisakos fej is jó. Nem kell az eyeshadow-ját megfestened? Hát meg nem kell bőrrel bohóckodnom, meg én alapból is sisakfejpárti vagyok. De neki kifejezetten jó, nem sisakos feje. Jó, nem sisakos feje, de egyértelműen sisakkal fogom összerakni közben. Ha már megvan a lehetőségem. 100%-ban veledétek egyet. De ő is nagyon szép lett. Very recognizable Prince Uriel that we know and love. In game terms, he makes a phenomenal either leader for a Corsair army, or you can put him into a standard Craftworld force, and he has a very useful ability imádom ezt a tengerész gombokat, kabátot. Nem tudom, nekem ez valamiért mindig nagyon imádom. Mert kalóz vagy. Up with some of the best of the Eldar heroes. He's got a really nice damage 3 weapon, which is the sweet spot for killing a lot of the best units in Warhammer 40,000 these days. 40k-ba ezt nyilván a 40k játékosok jobban értékelik, megértik, hogy jó, hát én is értem, hogy jó sokat sebez. That's how you know he's good, right? It comes with 2 erős, de obviously the other thing that you might have seen in én itt most a külcsínt nézem elsősorban. Na, Starfang. It is an Eldari unit which is designed to go alongside the Corsair raiders as they fight. Kifejezetten az Anrat raiderek mellett van. I absolutely can. So this is a really useful little utility unit. So first and foremost, it has a fairly respectable amount of firepower. Its firepower is geared to killing heavy infantry level stuff. Aha, tehát ez nehéz gyalogság elleni strength 6, 2 damage stuff. So it's a Space Marine killer in terms of damage output. That's the disintegrator cannon you can see on the front of it there. But one of the other things that it does for your army, which is really useful, is it can make one of your infantry units have stealth. So its grenade launchers can basically like cover the one of your ez az Eldar hósikló. Gyakorlatilag nekem is az jutott eszembe, igen, a Star Wars-os hósikló most így hirtelen. Makes them harder to hit, which is really useful because a lot of your igazából jó pofa. Nice. Ez is egész tetszik. A dobozban számomra a legkevésbé szimpatikus darab, de jól néz ki. Na tessék, ott az új Viper, amit mondok. Akkor ezért van hátrafelé. This is a classic Eldari vehicle which has been around for 30 years or more. Mert ez egy multikit. Aged me terribly. Yeah, this is a classic light attack vehicle. It's 2 crew. És a Viper a legkirályabb Eldar sikló. Na, hát ebben a dobozban lesz akkor so this is the updated Viper. It will be recognizable to anybody who's had a Viper in their army. It still retains a lot of the key features that you'll recognize, but some of the weapon options are a little more flexible than they used to be. It still has bevallom őszintén, a hátsó rész az kisebbnek tűnik. Ja, ott lóg ki a lába, aha, tehát ott a lába. Mert úgy nézett ki, mintha nem férne bele emberünk, de itt az oldalsó jobb oldali képen látszódik, hogy a lába azért az a platform alatt kijön. Jobban is látszik most a élő figurán. De igazából szinte minden régi, csak raktak egy sisakot a... Az Eldar range felfrissítése az nagyon szükséges volt már régóta, és nem tűnik, nem látszik akkora nagy különbség, mint a Space Marine-oknál, mert ott megtartották a design elemeket, nem változott a design, csak modernebb lett és letisztultabb.
it's a really just a fantastic sort of innovation on a very classic design. The Viper's been with us for a long time. Yeah, I mean the current Viper model is lovely. I'm showing its age a little bit around the edges. So the crispness on the detail on this, some of the posability and that sort of thing. The engine's now kevesebb a mollány, stb. So it fits really neatly and nicely into an Eldari army. Inside the cockpit's detailed, so you can paint that and then seal the canopy in with the sort of like transparent plastic. And you've got options for the crew. This one with the Starfang has sort of crew that look more sort of Corsair-oriented. Gondolom is nekem ez a lábművek. Igen, hogy kicsit kalózosabb legyen a lövész. Where do you learn about all of these exciting Corsairs, both the Red Corsairs and the Eldritch Raiders? Well, of course, we need a book for that. Na, új and here we könyvek. go. This is Igen, a Titus Lair of the Tyrant, most Huron is megkapja maga 4 könyvesét, és ahogy látom, ott is lesz egy lore könyv, egy kampánykönyv, egy detachment könyv, és egy alternatív játékkönyv. All of the events that we talked about, ugyanúgy, the characters and things, and some brilliant new and exciting ways to play Warhammer 40,000. Yeah, so there's quite a lot to go through here. Just like the 500 Worlds books we've just seen released, there are loads of good stuff in here. Lair of the Tyrant is your lore book, so this dives into the history and environments and all the locations within the Maelstrom in a level of detail that we've never seen before. We find out about the key planets within that region, the bits that Huron is in control of, the various different battles that are ongoing. It's definitely not a unified empire, right? There are lots of factions all playing for their part and trying to carve out their little pirate empires within the Maelstrom. It also tells you all about the Red Corsairs and particularly Huron's bodyguard and his retinue that follows him around, and Prince Uriel Közben jött egy kérdés, azt lehet, hogy felolvasom, hogy manuál szerinted ilyen marketinges megmutogatni, hogy átlagból... a festésekre, de aztán nem. Ez már... Igen. Le van a programot, már tisztáltam egy percet. Csak azért ignoráltad Gábor, mert addigra már kaptál rá választ, mire hozzá a kérdésre. Cooler than me, because he's a Dark Angels company master normally. But you can sort of get war gear and different special rules and all of that stuff to make really exciting and unique characters, and then use them in your games, which is great. Igen, nyilván ezekben lesznek benne a szabályai ezeknek az új figuráknak is, mind a korszereknek, mind so one of the things that's worth saying about this book is much like will happen with the 500 Worlds Titus book, all of the rules that are for match play will also be made available online and in the Warhammer 40,000 app, but you can also find them in print in Lair of the Tyrants, and there's some new detachments for Chaos Space Marines, as you know, so one of the detachments allows you, for example, to make a very heavily Corsair-themed Eldari force. Perfect. Raid and Ruin lets you igen, István, ez lesz a második rész gyakorlatilag. Igen. And stuff, so really exciting. Right, so this is not the only stuff that we've got to talk about with regards to the Maelstrom. We also have some new battalions. There's 2 of these. The first one is the Drukhari battalion, and it's packed full of, let's be honest, raiders. They love piracy. They were kind of the original Eldar pirates. Ezt a dobozt úgy nézzétek, hogy ez azért jelent meg, mert a következő kiadásban teljes Dark Eldar Range-t le fogják cserélni, és ki kell pucolni a raktára. Igen, hallottam én is izéket. Includes a Succubus, 2 Venoms, 3 Reavers, 5 Hellions and 10 Witches. So loads of that Witch stuff that you were referring to before, and a really good bedrock for a new army or reinforcements if you're already deep in 13. fekete hadjáratban részt vettő is. 13. hadjáratban ki nem vett részt. Hello! Na tessék, Farkas, nem pont ezek a figurák hiányoznak? Már nem hiányoznak, van 2 dobozban Steeljack, ez is jön majd melléjük, mert amúgy válaszol a kérdésre, a 13. 2x3. Kérdésre válaszolva a 13. hadjáratban a rindák nem voltak ott. Legalábbis nem vetted észre. Lehet volt pár Liktor csak. Viszont lehet, hogy 2x6 Steeljacket hozni, az már bunkóság. Azok a erősek? Fantastic. So, we have been keeping an eye on some questions, and I've got some that I will just quickly fire out here. So, Prime Mod Hail asks, will John and his mates be available separately later, or will we be condemned to a character box?
So Huron is in the character box in the same way that Titus is. So there's two big boxes coming out initially for the Red Corsairs. One of them is the Red Corsairs Army, which is the Reeve captain leading a force of Red Corsairs, and the other one is Huron and his bodyguard. Everything in the ami általában egy jó dolog, nekem annyira kevésbé, mert nekem kb. Csak egy-két figura ki fog kelleni belőle, de majd valamit kitalálok. Biztos el tudod majd adni a többit. Hát vagy valakitől megveszem külön. Vagy majd meglátjuk, hogy megtartom. Úgyis megtartja. Mondanám, beszél asszonnyal merőpontra állt az ilyen single figurákra, csak ezek panelformra kitetszeni. Hát akkor minek? Azért mondanám. Igen, Dantor egyébként a Chaos Space Marinok nagy része azok az erő alapján egy külön hadonap, ahogy össze tudják harácsolni maguknak az erőt, úgy operálnak, és bizonyos esetekben tudnak együttműködni, hogyha közös a céljuk, de ott is főleg azt keresik, hogy mikor szúrhatják egymást hátba, többnyire, de igen, ők nem egy össze. De egyébként, ha úgy nézzük, egyébként az Astartes rendházak sem feltétlenül mindig öribalik egymással, és az, hogy összetalálkozik egy hadjárat során két Astartes rendház, mint azt már nagyon sokszor tapasztaltuk, nem feltétlenül jelenti azt, hogy ők egyetértésben és közös császári imádatban fognak tovább gyilkolni együtt. Néha általában egymást. Például. Ugye nekik van egy rituálja, azt hiszem, hogyha valami közös misszió van, akkor a két ilyen csempa összeverekszik. Még több 40k jön. Na. Még több 40k gyorsabb. Később, most Mortáremsre megyünk. Na. You can't just solve this by increasing the bone type. De ez színvár. Ez az. Increase bond type, igen, ez egy régi mém, aki nem ismerné. Ez pont már volt Sigmárban. Ó, ijesztő. Ó, van madárkája. Triaxok. John Fast Pigeon. Ezek szexik. Jó, én nem vagyok annyira a chariotos csávó, de azért jól néz ki. Hát én az asztiákokat én nem csíptem, de ezek iszonyatosan néznek ki. Igen, Ádám, mindenféleképpen érdemes a Magnus könyvét elolvasni, mert nagyon jó könyv. Már csak azért is, mert nem csak Magnusról szól. Bocsánat, mi ez a bontájtos mém? Régen volt egy mém, hogy ugyanez a képregény volt, csak egy Stormcast szólt Sigmárhoz, hogy Sigmár uram, nem oldhatsz meg nem problémát azzal, hogy kinyitsz egy új chambert. Dehogy nem, és akkor jött egy új chamber. Na, ilyesz. Ezek szerint Nagash nem támogatja az adócsökkentést. Inkább az adó megnövelését támogatja. Absolutely, and way back then, people were speculating. Of course, Nagash didn't make just one bow, right? That would be a really strange thing to have done. Azt hiszem, jól tettem, hogy nem adtam el a 24 órás festésen kifestett Ossiákomat. Azt ciki, hogy nekem a John Pigeon, a kismadaras csávó tetszik. Most elképzelem, hogy oda dobja az ellenségre azt a kis csontmadarat, hogy menj, és az most így leesik a földre. Az a D3 mortálból. Van egy kis level, figyelj, az egy... De vicce levelet. Igen, az egy messenger ball pigeon. Vicious cockery. Jól néznek ki. Jól látom, hogy azok a kis tűz tartók, azok igazából sétálnak a saját kis lábukon. Az, hogy tokenek vagy. Is that that unit, while it's got that token on, can't heal wounds or get models back, and so instead you take that token off. And I rely, as my Stormcast Eternal player, on repairing damage to my unit, and so it's quite damning. Tehát meg tudják akadályozni más egységeknek a regenerációját ezzel a tűzzel. The models are very cool as well. I like the kind of one a trollok regenerálnak. As well. So obviously Nagash forges bonus eye in their forehead. Yeah, well, but it's maybe not quite where you'd expect it to be. Maybe it's like right at the top of where you'd hold an arrow. I don't know if it makes you better at shooting an arrow. Do they even see through eyes? I don't know. Who knows, right? So, but anyway, they're quite good at shooting. You'll definitely see some in Artiac armies, and you can do some very fun stuff with your. Sőt, több szemük van, csak egy oldalon. Next up is another infantry unit for the army using the Reapers.
They are dread assassins from the realm of death, and they use their Reaper's blades to butcher the enemy, specifically enemy heroes. Yes, so this is a very useful unit for taking on enemy heroes and kind of those little isolated useful units like wizards and priests and stuff like that. They've got two things that help them out with that. They've got anti-hero on all of their weapons. They also have the ability to effectively teleport through pieces of terrain. Úgy csinálni, hogy oké, van ez osztag, meg ezt osztagként, de amúgy meg ilyen egyesével működnek. Igen. Catch out enemies that are trying to hide behind cover. Well, it's a favorite tactic, right? You know, park behind a piece of terrain, you're safe, and these guys ezek a burst out the other füstök. side. Azok gránátok a kezükben, vagy... And fantastic in terms of very different look and feel to what we expect from the Arsenal Reapers, who are normally quite regimented and sort of militaristic. Yeah, they used to sort of frowned upon within some of the Ossiarch circles, isn't it? Some of it's not quite the way it should be done. Az oszciárkok között nem annyira népszerűek, ők bár valószínűleg hatékonyak. So, to lead these new infantry models into combat, we have a new hero. This is a Liege Mortek, a good, solid battle line leader to the troops. And he has some good abilities in the game. Yeah, so I mean, first and foremost, he is useful to have an infantry hero. You can use him to wander around with your infantry phalanxes. He has a particularly cool little ability, which is that if he is in combat with an enemy unit and you activate him to fight, another unit nearby can fight or shoot into the same combat. They get +1 to their hit rolls if they do. That stacks really nicely with that new archer unit, because effectively you can charge in with this guy and then they back him up with a rain of arrows as he slams into the enemy forces. So it's quite a kind of dramatic look. He also stacks really nicely with your phalanxes of spearmen and elvenni a kedvemet. Just a really solid dependable hero to put in the army. If you're going for Mortek Guard and Triaxes and Crawlers, you want a couple of these to keep everything operating at maximum efficiency, I think. Vagy a vámpírok még mindig, meg a Nighthound. Ezek a Death szeretem elsősorban. I feel like this is like something that Nagash dreamed and recalled from a world of back from ancient Csóri Tomb King chariotok még szarabbul néznek ki mellett. We see a nightmare vision. Jó, de és hány van köztük? Hát de pont ez a baj, hogy tudjuk, hogy a GP már mit tud csinálni, és csak szimplán újra kiadták azt a régit, ami önmagában elbűvölő, meg aranyos, de ezek mellett meg végtelenül vagy igen, ugye a Leech Cavalus az, ha jól tudom, van egyébként lovas verziója is az oszciárkoknál, most már van egy szekeres verziója is. They both are, but the hero one has 12 wounds, a 3-up save and a ward save, so even without being the fast and having lots of it's just really hard to kill and get rid of. But he stacks really nicely if you send him in alongside some chariots, because he's got some abilities that let them kind of grind into the enemy units even after they've charged in and done all their kind of damage stuff. You can keep doing stacks and stacks and stacks of mortal wounds into enemy units. Más chariotokkal együtt küldöd előre. Van más chariot. Hát szerintem ennek a nagy, igen, van az a hős, meg van a sima. Ja, hogy úgy duálkít, hogy vagy hősnek építed össze, vagy sima egység. Tehát, hogyha akarsz egy ilyen kontingens, akkor veszel 5 ilyen dobozt. Látom is Cavalus Csak én látom előre. Veszel 5 ilyen dobozt, és akkor ez a sereget. Tuti, valid amúgy. Amúgy azt nem értem, hogy majd értem, hogy csontvázak vagyunk, meg szellemek, de a csontlovak hasában miért voltak koponyák? This is the personal army of Arkan the Black. And it's an army of renown. So if you want to take Ossiarch with a slightly different feel, essentially you don't have access to all of the units you would normally do, but you get some distinct bonuses. Essentially, Arkan and the wizards that accompany him akinek még nincs és szeretné. Az Arkan az ugye mail-orderes, és hát ez ugye a többi verziója Soulblight-ba jó, tehát szerintem ez már csak amiatt a mini miatt megéri majd. And it's super thematic. Arkan's like one of the top. Yeah, he's also been part of Warhammer for a very long I think time. 40 plus years at this point. So, but if you like Magic and you like Ossiarchs and you want to just go all in for Magic, this is one of the ways that you can do it. This is a great biztos lesz. You can also just use this as the start of any Ossiarch card as well. It's a perfectly good start to that. As of the Bone Tithe. There's another box set on their way as well. So here we have the Heralds of the Bone Tithe, which is a regiment of renown for them.
Yeah, so volt eddig ezelőtt konkrét Regiments of Renown így összedobozolva? Some of your Ossiarch units into any other death force. So if you have something like a Soul-Blight Gravelord's army, or a Nighthaunt army, or a Flesh Eater Court's army, you can send some of Nagash's tax collectors along with your force, so that when the battle has finished, they can go around the battlefield and gather up the bones of the fallen. There's some really nice little abilities in this unit. He's got a spell that means that if you cast it onto an enemy unit, they have to use a command point if they want to fight, which is really, really good. You've got to get it cast, you've got to get it cast, your opponent will know you're trying to do it, but there is a potentially game-winning little move in there. If you can stop an enemy unit from fighting because they've got a command point, or make them use a valuable command point that they don't want to. Just to do something they would normally do. That's anything that you can force your opponent to have to use resource they don't want to. It feels like a really thematic piece of Baltimore. He's the sort of the master of the bone tide. He's one who tallies it all, and here he is sort of bringing that into the battlefield. There are only two things in life that are completely inevitable: is death and tax. In this box. Speaking of death, this is the Death Battletome Ossiarch Bone Reapers. It contains everything you would expect to find in a Battletome. So this is full of brilliant lore about the Ossiarch Bone Reapers and who they are and how they fight, as well as all of the rules for everything that we've talked about. They've got elég sok seregnek nincs megtudni, mert ugye fél időben vagyunk. Az Inchnek nincs például. But there's like a new little most már fél időben. Szigmárt nem követem sajnos annyira, azt mindig Farkastól kérdezem, mert abban ő van otthon. Az Inchet várom. The Liege Mortek, this little guy here gets 5, Nagash gets 10, and they can spend those throughout the game to gain some extra abilities. Hát végül is valószínűleg is kapnak akkor majd most, amikor rájuk jön a sor. A második legalább egy új karaktert, mert ilyenkor mindig legalább egy plusz karaktert kapnak. Ja. Yeah, so you've got things that basically help you out in every phase. You've got things Igazán that make you better at úgy várom a fighting. könyvet, Hogy and one of the játékot nem játszottam még, de together is go, how many heroes do I want, so that I've got the right amount of tools and of these points to spend on my units. So it definitely rewards someone with a systematic and kind of strategic approach to putting an army together. If you want to get a sense of the scale of things, we've got them here, and I'll put the méretarányokat megmutogatják, de ez így körülbelül igazából várható volt, hogy ez így fog kinézni. He's already a fairly big 32-es, meg egy He's taller than a storm. nem tudom mekkora az a Cobalt Flying. Piece here. So but both of these have got quite a lot of options most már and ugye bits on főleg them as well. So if you build either of these characters, you've got some spare bits, and you can customize a little bit, choose whether you want to go with a spear or a sword, or which of the various headdresses and things. And I think you could probably do some quite interesting things in terms of nagyon máshol nem léteztek. I mean, that's what Nagash is doing, really. He's just getting all the bones in a big pile and building his own thing, right? You too could be a Lord of Death. Perfect. Right. That is not it for the Mortal Realms, however. We have another Battletome to show you that is coming out fairly soon. This is the Tessék, mester! Tessék, mester! Egy karaktert foglalkozni. Csak mondanod kell. Figyelj, most légy szíves, mondd azt, hogy nagyon szeretnél plastik Horus Heresy légió specifikus unitokat. And it's not just a book that's coming out. We are also nagyon szeretnék plastik, légió-specifikus karaktereket, főleg Blood Angel. Hát ha a kívánságaid most így manifestálódnak a Warban. Ez a Fate Master, ez nagyon jól néz ki. But primarily they are leading things like your Chirac Acolytes and things like that into battle. Kifejezetten az Acolytoknak egy ilyen vezetője. Ő már volt, szóval ő létező karakter volt, csak ilyen nagyon gagyi, és nagyon... Imi, most már ne tanuld meg a jelenlegi életedet, jó? És már engedd el. Ha jól tudom, a cangorok azok dual kit, és azoknak van 40k-s és szigmáros verziója, vagy upgrade kitet kell hozzávenni farkas cangorokhoz? Upgrade kites. De egyébként technikailag a cangorok, amik egy az egyben szigmárban is vannak, meg 40k-ban is, csak akkor 40k-ba pisztollyal chainsorddal vannak. Disciples of Zinch, these are the Argent Shards. Just fantastic. Meg valószínűleg a Zinch démonok, vagy bár 40k már nem nagyon vannak. Magic swirling around them. There's a story being told by this model which is borne out by the rules and the lore. Ez kellően Zinches, azt kell, hogy mondjam. These drift around the battlefield, they're really useful. We'll talk more about that in a moment. But if one is destroyed, if you don't get them both, the other one will split and essentially make a new one. And so that you see it splitting apart. That's really part of its own story. It's just great. Yeah, so they've got
two abilities, effectively. One of them is that if one of them is on the battlefield, you can immediately make another one in your hero phase. And if you've got them on the battlefield, you can reposition them as well. And the reason you might want to reposition them is that your wizards can use them to channel their magic through. So if you're close to one of these and you're a Tzeentchian wizard, and you've probably got loads of Tzeentchian wizards if you've got a Tzeentch army, because that's kind of the whole army. And if you're playing against them, ezeken keresztül tudnak majd varázsolni. Nem elég, hogy így is 82 varázslatot küldenek ki egy körben, még ezeken keresztül is fogják. Larger than the Stormcast Eternal there. So they're fairly big pieces of terrain. Az a pillanat, ez a tipikus ilyen apró kis fügyfüröttyök tartják csak fel. Tipikusan majdhogy nem szállíthatatlan figurák ismételten. Attól gyönyörű. Ez, hogy egyszer eltörik, kocseszheted. Hát meg gondolom összeragasztani és mókás lesz, azért az ilyeneket kellemes ragaszgatni. Úristen, az a rezinhóró szerez is magusz maga volt a pokol. And that is not it in terms of battles forthcoming for the More Realms. There is another one almost equally magical as well. Még egy! These are, of course, the Order Battletome for the Lumineth Realm Lords. Rátripláztak a everything you'd Sigmárban. expect from the Battletome updated with massive new lore and all of the rules and things you will need to play your games. The Lumineth Realm Lords army rules have had a shake-up, which is quite exciting. Amy and I were talking with the team from the Warhammer Studio all about that. And we don't possibly have time to go into all of those details here today, but we'll be covering it as we get closer on warhammercommunity.com. There's also a new model for them. The Lumineth Realm Lords have been really well served with battlefield wizards, but maybe not as many. Igen, tehát ez a két sereg az egy talpas karakter treatmentet kapja meg ebbe a Egyébként nem néz ki rosszul a figura, nyilván az, hogy szerencsétlen a kezébe tartja a sisakját, ez nem segít a helyzetén. Egy rosszabb dolog van annál, ha nem veszed fel a sisakodat a csatatéren, ha úgy rohansz, hogy a kezedbe van. Nem is azt hanem, hogy szóval Luminetek vannak. Na, például ez. Na jó, ez menő. Na, ő menő. Ő menő, és mi az? Csak másképpen összerakod. Igazából Garusnak elront az előző verziós pucérfejez úgy ezek, mint elront. És tényleg egyébként most már nem tudom nem ezt látni. Elrondul. Ott voltam 3000 éve. Mikor Horus megölt a császárt. And we've got them actually on the desk in front of us if you want to have a look. És tényleg, most már nem tudom nem ezt látni. The difference in is you can see this one's got like a little amp. Na, megvan az opció, hogy vagy építheted sisak nélkül, vagy helyesen. New back banners definitely in this season. Yeah, banners are back, it seems. Banners back, that's good. So there we go. Mondjuk az a hátzászlók szerintem azok nagyon azokat szeretem. Igaz, azok kell. We've got some questions they've been flooding into the chat. And actually, the first question really hits me in my heart. It says, from Prime Chatmandu, it says, do you get nervous when you're touching every moment inches? Let me tell you, I am terrified every time I touch every moment. When they hand them over, they sort of scowl. Yeah, well, so we're not really allowed. Each of these represents like dozens, if not hundreds of hours of work, right, by the best painters in the world, and they need to be treated that way. The rest of a battle report. Hát van a Zidonet, a Luminet, a Sylvanet, a Daughters of Cain, és ugye a Cities of Sigmarban technikailag még vannak. A régiek. Priminous Lamp. Azért mondom, hogy 4,5. I think you mean Master of Executions, and I think you need to do quite a lot of conversion work to do that. Akkor azt hozzá lehet But that said, doing kit bashing is half the fun of this hobby, right? I'm looking at all those very good just imagining stealing the heads from my armies. So, yeah, nincs is csak azon potamban. Always good for a fun question is from Fossil Fracas: if the new chariot and the Sunstealer Wheeler got into a race, who would die first? Ooh, well, I would argue that the Ossot Bone Reaper is already dead. I think the Sunstealer Wheeler is faster. Probably, ja, igen, but kérdések is poénkodás. Probably get bored about halfway through the race and stop. Never going to outlast the dead. Perfect. Look, that was all a bit of fun. Thank you for keeping your questions coming in. We're going to go now from the Mortal Realms to a very unusual place, which is the Gridiron, as we keep the theme of elves, and we go to Blood Bowl. So, time for us to talk a little bit about the latest Blood Bowl team to approach the Gridiron. These are the Calador Dragons. I got some things to say. This is a classic Blood Bowl team which has been
like around for a very long time, and now it is redone and updated in plastic for the modern era. Súlyos az a sort, ez nagyon súlyos, gyerekek. And I'm really excited for these. I think this might be the last of the classic teams that we're waiting to see. Jó a runner. Anyway, if you know the Caledon Dragons, you might know what to expect, but they have nem tudom, hogy a mostani Blood Bowl-ban így van, de arra nagyon emlékszek még a régi Blood Bowl, meg a videójátékban, hogy a High Elf csapat volt a dobó csapat. Ott volt az, hogy a catcher előre futott az end vonalhoz, a thrower az meg az egész pályát átdobta lazán. The Caledon Dragons, incredibly skilled players. They've got a fantastic stat line. They have great rules as well. So, in addition to block, which you'd expect, because these guys áthozták ezt a klasszik Dragon Prince sisakot. Igen, ugye mondták is, hogy ők gyakorlatilag az utolsó ilyen régi, hagyományos Blood Bowl csapat, amit ugye újra megalkottak. Akkor innentől gondolom új dolgok jönnek majd. Most már szerintem érdemes volna, igen. And then get the ball to this guy, so he doesn't have to give it away. Vajon mi a predikciótok, srácok, hogy vajon valaha a Blood Bowl-ba bele fog csorolni a Sigmar? Vagy nem hiszem. De viszont Katai team biztos, hogy lesz Blood Bowl-ból. És majd esetleg is lehet. Meg talán ilyen Chaos Törpök, meg ilyesmi. Chaos Törpe már van? Az van. Full Chaos Törpök? Nem úgy plastikból, vagy plastikból nincs, a Star Player-ban azt hiszem. Bár ebben lehet, hogy tévedek. De hogy szóval komplet csapat volt. Chaos Törpe? Full plastic Chaos Törpe team van. Igen. That's really useful. The third of the sort of skilled positionals are the Phoenix Warriors. The Phoenix Warrior really fills the role of thrower, and this is one of the best throwers on the Blood Bowl pitch. Igen, itt is mondják, hogy ők a legjobb dobójátékosok. Fantastic stat line, really great at making sure the ball goes where you need it. So they have those throwing skills that you would expect. Mondjuk lehet, hogy megtehetnék azt, hogy mondjuk behoznak az ilyen alfrakciókat, amiket például a Total War Warhammer behozott és kidolgozott, és azokat a Blood Bowl-ba, mondjuk a Vampire Coast külön. Your Dragon Prince has burst through, he's far down the field, you just one nice clean lob shot all the way down the pitch. Tematikus csapatokat. You can catch it instead. It's great. What I love about all of these miniatures is that they look like Full Zinch, full Nogul. Absolutely so, right? World units, so like the Phoenix Guard, the White Lions, the Dragon Princes, they just like look exactly like this, but in shorts. Meg Nogul is. Nem, az a zombik. Például a Slanesh meg Zinch team sincs még Blood Bowl-ban. Igen, hogy azokon az lesz mondjuk most, hogy azt még jöhetnek, igen. Linemen. In some ways, the linemen are like the boring part of the Blood Bowl team, but the high elf linemen are really good. Like, let's not beat around the bush. Megvan a maga vája, de szerintem ezek nagyon elvetemült ez a design. They've got no skills to speak of. De viszont úgy néznek, mint a focisták, szóval... Hát inkább, mint a rugby játékosok, mint sem az amerikai focisták. Igen. Don't get a massive team. You know, I started my Blood Bowl time playing. An elite finesse team. Yeah, and so you've got to get everything a soccer, acting in the way it's supposed to. Az európai futball. You need these to do some of the heavy lifting in terms of maybe making tackles or throws or catches themselves. The kit also contains, a tokenek jól néznek ki. It also contains the balls, the turn and reroll markers and everything that you would expect for you to ez a sárkányos labda. And there'll be a spike journal that comes out alongside all of this when it releases, which is full of all of the stories and the lore behind it and information about different high elf teams and all of that good stuff. And dice and a pitch and all that jazz as well. Yeah, I think you talked a little bit about how they key into sort of the classic imagery of the high elves. I think one of the things that I really like is that bleeds into the rules in a way. The Dragon Prince is arrogant. Like shock troops exactly, and the White Lion, they were monster hunters traditionally, right? And so, if the enemy's got a troll, you're like, exactly, you're going down troll. That claw rule lets them go in and bust open, I don't know, Chaos Warrior armor or whatever it might be. Yeah, really great. Very exciting to see these finally reach the gridiron. There we go. That is your Blood Bowl section. Pretty exciting. Végre. Gyerünk. Next up, lássuk a medvét. Animation. Have a little bit of an animation clip to show some people. Yeah, absolutely. So next up we have a new clip from Penitence, new Warhammer 40,000 animation on its way for Warhammer Plus very soon. Here are the first 2 minutes of that show. Az első 2 perce. Az Warhammer Plus? For too long, Vision 4 has been bereft of the Emperor's light.
Like so much of our benighted Imperium, it clings on. A candle flickering in darkness. Our mission is of sacred importance. The enshrinement of our fallen Canoness Rexilla. She will be a beacon, a rising call to the faithful. She will mark Fusion 4 as a shrine world. The Emperor's flock will come, and with them, new hope. The foulness of the orcs shall be driven from this place. We shall risk everything for this. We will not fail, for to do less would be to fall short of what our Emperor demands. By fire and faith, we... His test begins. A csajok még mindig leszek. Igen, ez egy város animáció idén kifejezetten. Amúgy szép, nagyon szép. Igen, Technőc a Warhammer Plus az egy előfizetés, amivel eléred ezt a Warhammer TV-t is, meg egyéb más funkciókat is egyébként a Warhammer appon belül, illetve egy plusz dolgok, de igen, a pluszon belül van ez a Warhammer TV, ami olyan, mint egy streaming szolgáltató, mint Netflix vagy stb., csak nem annyira gyakori rajta az új tartalom, mint ígérték annól, meg mint szeretnénk, de amikor van új tartalom, az általában nagyon igényes, csak ritkán. Kevesebb Warhammer ritkán. De azt tetszik, hogy az orkok azok nagyon ilyen izék voltak. Hogy mondjam, kis nyúrgák. Akkor azok kommandó orkok voltak. Között vannak ilyen kicsit atletikusabbak. Fantastic. So if you are not familiar with Warhammer TV, it's available through your Warhammer Plus Februárban jön és 3 részes lesz. And it gives you access to loads of animations and sort of shows that are made by the team in-house. Jó, ez a rengeteg animáció szöveget, if you want to watch this as it comes out, make sure you get yourself a subscription and join in. It's going to be great. Exactly that. Nice one, right. So there were some questions in the Blood Bowl section that I got hold of late, and my favourite question was, Custodians, when? Well, I'd like to tell you when. We're going to go to all the way back to the Age of Darkness with this. Oh! Helóka! Hello. Új pusztó leszek, fontos, új. Milyen nyúlra füleltek is? Nyúlga. Ó, plastik grafton! Beratari! Megdenya! Plastik brenya, ó jaj, gyerekek. Na jó, ez menő. És Battle Group. Ez azért kemény. Ez kemény. Ezek jók. So excited by everything we saw there. We have the forces. Csak full scale-esítve lettek, és emiatt rohadt nagyok lesznek. Everything in the video we're going to talk about. Let's start with what you can see on the screen right now. So this is a box, isn't it, Adam? This is a brand new box. This is the Legion Custodians Battle Group, and this is coming out as part of the launch. Everything in this is a new plastic miniature, and it just looks incredible. You've got two sodalities of Custodians. Főleg ugye a tankok meg a drenyák, azok eddig csak forge vagy rezinbe voltak, most már végre rendesen plastikba érhetők, de vadi. This is a Custodian Guard Sodality. They are the archetypal image of a Custodian. They are towering guardians, each one with a guardian spear, able to chop the enemy up in close combat. Kicsit áramvonalasabbak lettek, mint az eddig. Mintha egy picit magasabb lenne a sisak. Mintha egy picit magasabb lenne. Proportions of the Custodians, but still very recognizably the Custodians that you know and love. Részén hosszú izé a hajuk. In the Horus Heresy at this point, successful.
Yeah, absolutely. They befigyel azért az implant próm a sisak nélküli fejen. Multi-part plastic. There's some options in there. You've got these high helm. Arra majd Józsikával fogok konvertáltatni egy bajuszt magamnak. Bajuszt. And then there's option for the Vexilla in there, so you can carry 3 fős minimum osztagok, Manó. Yeah, you've also got all the Misericordia as you'd hope as well. Yeah, absolutely. Ez a pont elég, stabbing daggers that the custodians have. They're just dripping in all the paraphernalia and power you'd expect from the most elite. Here you can see some of the different heads that are available to the azok csak. so you can do a mixture. You are not canon! You've already said it, but for me, this is the quintessential image of the Legion. Bár mondjuk ez csak egy szar sisak, tehát hogy ilyen csúnya nőt sem láttam még. Jó, mondjuk a GV női fejek azok általában ocsmányak. Voltunk Angliában, láttál ilyen csúnya nőt. Who are essentially the same kind of unit, but these are equipped with Presidium shields and custodian warblades. Amúgy nem vágom a tabletopon őket, de hogy indokolt a 3 fős csapat? Igen. Régen is csak 3 fősek voltak, még az eredeti amikor legelőször Horus Heresy-be figuráltattak, akkor is csak 3 fős osztagaik voltak. Úgy látom azért ezekben a kitermelőben sok variáció is lesz, ami nagyon jó. They're just great, and so essentially you're just making that choice, aren't you, between these two units? A little bit killier or a little more defensive. And you probably, in truth, want a little bit of both. Of course, there was more in that big army shot that we saw than just these two sodalities. Next up, we have the Shield Captain. I'm unapologetic in that this is my favourite of the models in this Custodian release. I genuinely think this is incredible. The level of detail that they have is so good. It comes with a couple of options. Here you can see the helmeted head and the unhelmeted head. I really like that golden laurel sort of woven into her hair. Into her hair. Shield Captains, these are essentially a top-tier fighter on the battlefront. They can go up against bizonyos karakter esetekben nem baj, hogyha nem sisakos. Ahogy én nézem így a eltícsetet is, és valaki többeitek kitűnt. Backed up by a squad of custodians can happily take on a Primarch level character and up against anything that's a Space Marine, unless you've got a very impressive sword of some sort, you're definitely going to come out on the wrong side of that fight. The miniature is absolutely dripping in detail. I think one of the things you can just see in that rotating image there is the text on the inside of the shield. We got quite excited about this earlier on. So one of the concepts of custodians generally is that they write their name inside their armor, and the idea here being that the titles that this warrior has achieved throughout their career has been so extensive that the achievements have gone beyond their armor and onto the shield itself. Páncéljuk belsejére, vagy esetleg így, mint ahogy a figurán látszik, a pajzsok belsejére vésik fel, és szinte körbefutja teljesen a legtöbbnek a nevét. Igen, a Drenyó. Szerintem Ádám még ne cseréld le a Custodes seregedet, mert el lesz különítve a Heresy Custodes, 40 Custodes egymástól. Hát annyira nem tudják elkülöníteni. Kidobnak mindent, ami fordul. If you get put inside a dreadnought and you've been a custodian, you're like, I really like stabbing people with a spear, can I continue to do that? And the answer was a firm yes. Yeah, and it's phenomenally dangerous. Szerintem meg fogják oldani majd, hogy jó, nyilván használhatod annak, de teljesen külön lány lesz 40k-ra meg Horus Heresy. This is my favourite of the two, and we'll show you the other one in a second. But look at the pose that you've got on it. This kit is really poseable. They made the most of igen, ezt mondják is, hogy nagyon jól pózolható, de hát egy ilyen figurához kell is. Arra leszek kíváncsi, hogy lehet-e úgy pózolni, hogy két kézzel fogja a láncsáját. Have been available in resin before, obviously, and they've always been kind of highly posable. None of that posability has been lost in the transition to plastic, and actually it's now an even easier material to work with, and you've got more. Biztos, hogy fogják kérdezni a 40k compatibility-t, majd figyeljük. Half a dozen of these dreadnoughts in your army if you wanted to, and every single one of them could look completely unique and different in terms of posing. Yeah, absolutely. Let's look at the other one that's in. So this is the Contemptor Galactus Dreadnought. Again, I think this one's my favourite. I think he looks absolutely awesome. There's something about a dreadnought with a massive shield and a massive sword that just absolutely works. Rule of cool. And it mirrors the two different core unit types within the custodian. You've got one with a spear, the more aggressive one. You've got one with the spitter, the shield and the sword.
the more defensive one. So if you wanted to, you could pair them up, right? You could have the shield one walk around with your shield custodies and your spear one go alongside the warriors that you fought with in life. Yeah, the Contemptor Galatus has the Galatus warblade. That is just going to cut through like medium and heavy infantry like nothing. I think to bear in mind about these is every dreadnought is piloted by like a fallen warrior, right? That is entombed within the sarcophagus. Just bear in mind that the warrior that is piloting this was a custodian, the absolute fighting elite of the Imperium, handpicked and created by the Emperor. These are really, really dangerous on the tabletop. In addition to all of that armor, they're phenomenally skilled warriors still. Yeah, a very, very good stat line. They can wade into whole phalanxes of enemy Space Marines and chop them to bits. Very satisfying. They look great. The final thing that's inside that custodian battle group box is this is the Caladius Annihilator Grav Tank. We'll talk more about that in a minute, but essentially think of this as a main battle tank for the Legio Custodians force. He's equipped with an Arachnus blade. A régi tank azt hiszem iszonyat hülyén nézett ki. Ez. Pontosan ugyanígy néz ki a régi is. Ne, ennyire. Pontosan ugyanígy néz ki. Igen? Pontosan ugyanígy. Nem tudom, nekem sokat annyiban néztek fel. Elhiszem. And then its fire mode is multi-shot and is great at gunning down heavier infantry. So I think that we were talking about before, and I think you made a really good point of, was stuff in the Legio Custodians Gábor jól mondja, hogy non-metallic almost always outnumbered, both in terms of how big your units are, but also in terms of how many units you have on the battlefield. So it's not enough that you've got a unit that's very good at killing tanks. It might also need to do some double duty to, pitch into the battle against enemy heavy infantry or support your units, whichever thing is currently giving you challenges. So most units in the Custodian army are quite good at several things. Yeah, absolutely so. Those are the units that make the Custodian Guard battle group that we start. There are more units coming along the way. That'll be the first thing you can buy. If you want to go all in for a new Custodian army, that'll be the first thing, but your reinforcements are hot on their heels. Exactly. So next is the Caladius Grav Tank. It is very similar to the Caladius Annihilator Grav Tank. It's just not an Annihilator. Instead, it has an Iliastus accelerator cannon on its roof. Think Sicaran battle tank from the Space Marine Legions, if you know the setting and you know the war here. It's a similar but upgunned version of that kind of weapon. So decent fire rate, gonna maul medium and light vehicles and pretty much any infantry you put in front of it. This is a big, heavy-duty tank. Yeah, it's another great option for a line battle tank. You won't get many tanks in a Custodian army just because everything costs so many points. But there's certainly a place for one of each of these in a 3,000 point force. Yeah, absolutely. Sticking on the theme of tanks, we have the biggest of all of them, which is the Coronis Grav Carrier. This thing is enormous. We've got one on the desk. Egy kicsit könnyebb lesz, mint a rezin eddig. But essentially, this is big enough that it can carry an entire sodality of Custodian Guard and an accompanying hero. Yeah, you get a kind of a sense of how big it is there because you can see the Custodians next to it. Remember those are Terminator-sized miniatures, so this is a big old... It really is. Egy főnök meg 3 hülye, nem? Unarmed as well, you can see the guns on it, but the one to talk about maybe is the Neutronium Cascade Projector. We'll tell you more about that another time, but essentially it's a powerful gun in its own right, so in addition to disgorging the most elite fighting units in the galaxy onto the tabletop, it's also hosing you with devastating fire. And all of these are plastic as well. Indonézia. Nyilván Indonézia. Additionally, before you have the Venetari sodality. So these are elite hunter-killer strike troops within the Legio Custodes, born aloft on these sort of gold wings, on contrails fire, diving deep into the heart of the enemy. Yes, this is your kind fejek miatt úgy néznek ki, mint hogyha Joy Toy figurák lennének. You've got a couple of options there. You've got the spear, a buckler and pistol. Both of those are very lethal. They also all come as standard with and effectively like ancient grenades from a bygone era that are more powerful than even things like the melter bombs of the Space Marine. These are some dangerous guys. The kinetic destroyers, which is the sort of handgun-looking thing you can see. Én nem tudom őszintén. 40k hungary csoportba érdemes lehet megkérdezni. Szerintem is olyan gödöllőjekbe járnak, mert amúgy nincs messze. Really great on the charge. So options hát a Patrick, meg a Gergeros, ők gödöllőjek, azt hiszem. You can see here the front. Ezek rajtam vannak? Szoktak játszani. Delivering fun into the heart of the enemy.
All of this stuff and where you find it exists in the Lever, which we'll show you here. There you go. It's a big book. It's hardback. It's lovely. It's full of all the lore and the stories and information that you need to learn about the Legio, Custodians of War, nearly Adeptus them. And in addition to that, it talks about other elements of the Imperial household. So. Yep, so you've got the Anathema Psychana, the Sisters of Silence, and you've also got the Assassinorum. Yeah. So you've got all the Hát a Sisters of Silence és az Assassinok is ebbe a könyvben lesznek benne. The Emperor kept to himself on Terra as his personal army. All very, very powerful forces in their own right. Már az Assassinok is most so we've got the models in front of us. Igen, most nincs meg az összes fegyver, show and tell. First of all, we have a little stunt guy in the front. Heresy Bob for scale here. A happy little solo auxilia, and let's just stand him alongside the shield captain for context and scale. Just going to get you a nice close in a second, guys. Just so jó, mondjuk azért a taktikai kő az egy icipicit megemeli. Bár ő nem olyan fontos karakter, neki nincs akkora köve. Jó, még mekkora sisakjuk van a kusztóknak. Hát annyira fontos, hogy neki nem kell akkora kő. Ő sisakok ezzel. Ezek a magas sisakok tökre hasonlítanak a klasszikus Adrian Smith-razokra. És tényleg. Ádávi csak tudja, hogy milyen nehéz a graph carrier. It's like bigger than your hand, Adam. It's a big old thing. So it's got this really cool entrance hatch. I was looking at some frames and that's detailed on the inside. So I think if you're one of these modelists who likes to do this sort of thing, you might be able to like have it open or make a diorama or whatever you want to do. Yeah, so I think people are going to have a lot of fun with this. The size of the thing. It's really cool, isn't it? What else is there to say on these? We should talk a little bit about the dreadnoughts. If you look at the sort of the chest armor on them, if I tilt them, yeah. So there's a few different options on there. Actually, I was looking at the kits before. You've got options for things like the shoulder pads. So if you've got multiple dreadnoughts, you can have slightly different shoulder pads. There's some nice little areas for heraldry. So these ones have got some heraldic devices designed onto them. There's some different faces, I think, in the kit. You've got some different chests. You've obviously got different weapons. So you've got loads of ways of making these really different. There's loads of detail on them. So. But a lot of it's kind of sculpted on, so you could paint them very quickly if you wanted to. If you wanted to, like, spray them gold, put a wash on them, they look pretty great. You're almost ready for war. Yeah, they're kind of ready. But also, if you wanted to spend hours and hours and hours and make these, you know, the best model you've ever painted, they are a fine candidate for that as well. Gondolkodtam, ahogy annó Custodian put your hobby hours into and get something really nice out of it. The other thing that is worth saying about a lot of these miniatures is they will obviously have some dual purpose in Warhammer 40,000 as well. So if you have an Adeptus army, things like the Dreadnought obviously are already a data sheet in your Most majd ne a női kusztot ezekkel figyeljél. Most mondta, hogy 40k-ba is lehet őket használni. Ami azért meglepő, mert ugye most ez a idióta policyjük van, hogy egy sereggel nem lehet két játékba játszani. Yeah, perfect. So we're not done with the Horus Heresy. There's still more. There's obviously a little bit for the Legiones Astartes. First up, we have the Legion Glaive Super Heavy Tank. You were really excited about this. I think this is my favourite. This is my favourite Super Heavy, and I think it's mostly because it's only a model. There's something about it. It's just like intrinsically heresy for me. And this is the largest Volkite gun we have ever seen. Not counting things like stuff on Titans and ennél még van egy kettő nagyobb Volkite. But it is an absolutely enormous. Amekkora szerencsém a Volkite-okkal úgy se ölök meg vele. I think a cooler looking gun, although I know you're a big fan. So Felblade is the one for me, but I can't deny the coolness of this. The panning shots that you're getting right now really just show how cool and detailed this model is, right? That camera is so close to the model, and it just looks crisp and brilliant and exciting. This one, of course, painted in Iron Warriors colours. Yes, well, it also looks equally good in the other 17 available colours. Yeah, I would think so. Better maybe in the colours first. You know, who might judge? It is a Volkite Carronade, if you're wondering. It's just an enormous gun that will death look great. Your enemy should you so desire. Great special rule. It's not the only Astartes tank available. There was also the return of a stalwart of the Legiones Astartes and Indigenous Space of as well, with the Whirlwind missile tank. There's something just kind of lovable about the Whirlwinds. This is a change in the scale and magnitude here, isn't it? It's got a very useful little artillery piece, does lots of useful, very cool stuff in the game. This is a long-range artillery support piece that can reach enemy units where most of your things can't get to them. Lots of the different missiles you can give it have morale sapping effects. So it's a debuffing piece of artillery. It comes with, I expect, standard dual missiles to Pyrax if you want, at which point
point, you can literally just drive people off of objectives by causing panic. Fantastic for shifting parts of the move. Normally you're trying to kill dozens and dozens of objectives. Ott van a sok millió rakétás, we were talking before, this is obviously painted up in the colours of the Imperial Fists. We thought it was quite amusing that it's done as a Templar, because they're obviously the keenest usually to get into close combat. You can imagine how that went. It's like, my Lord Dawn, I'm now a Templar brother and I'm itching to serve. Like, sit in this at the back. Maybe a punishment, perhaps. Maybe just like Sigismund. Azt, mint ahogy jönnek ki hamarabb. And we're very excited for it. Where will you find all the information you need for these? Well, frankly, there is a new journal Tactica on the horizon. Megtervezést használják, csak ugye kicsit nyitik, hogy hagyják. Ezért van mindig az, hogy a Legion Imperialisban hamarabb kijön, az gyakran viszont látjuk majd, hogy itt is. Úgyhogy most már nagyon szeretném a Landspeederjeimet plastikban. And those of you with eagle eyes may have spotted, there is one Ultramarine there we in this go. preview. Ultramarine fans. We are contractually obligated to include at least one Ultramarine Space Marine in every preview, and you can see him there, about to be crushed under the uncompromising wheels of the Iron. If he's not dead yet, he will be soon. Perfect. So, that was great. For the Horus Heresy. I'm going to quickly dive into the questions and see where we are at. Right, so we've got, will the Custodians be playable in Warhammer 40,000? That's from Blood of Dead. Well, you've covered that one already. Sort of covered that one. Loads of those models will be, and it's really worth saying again, if it's got a analogous unit in Warhammer 40,000, by all means use it. If it suits you, that would be great. Will we ever see more Sisters of Silence? And the answer to that is they have rules and all of their lore and stuff is contained within that in the Custodians, so you can continue to build them. I hope one day we'll get more models for them as well. There's no new Sisters of Silence in this particular wave of releases, but they are very much catered for. Yeah, there's absolutely no reason that we wouldn't in the future, and they're absolutely featured in the rules in this expansion. And the question is, most kiszolgál, szóval még a tournamenten is hivatalos GV modell. Igen, ugye ott csak annyiban megszabad hivatalos GV modell. How many bear heads? I think you get enough to do all of the models helmeted. I think you do, yeah. So if you want an entire squad in helmets, you can do it that way. If you want an entire squad in bear heads, you can do it that way as well. Don't make your buying decision based on what I said right now, because I got a question earlier on that I actually got wrong. I don't want to revisit. So somebody asked if the Corsair unit was able to join, Huron's bodyguard was able to join another unit. I said it wasn't. It is, in fact, able to join another unit. So perfect. Sorry about that. And the last question, this is from Love George, and the question is, in relation to the tank, is this plastic? Everything we've shown in this entire preview is in plastic. So I don't know which tank you meant, but the answer is yes. The Coronis Grav Carrier, both the tanks, the super heavy, all of it. It's plastic all the way. You've got to just get a shot of the Grav Carrier next to... The scale of the thing is quite fun, isn't it? So try not to scrape the metalwork against each other. So I'm going to put them so they're sort of end to end. Csak elnök azok is ilyen légiós specifikusak. We get the camera on those. It is very nearly super heavy size. It's really not far off. It's certainly not quite as bulky, perhaps. I think they might travel in more comfort. They definitely do, yes. They have a bit more space inside there, perhaps. Fantastic. But it's a big old tank, certainly. Right, there we go. We are not quite done yet. We did promise you that we would return to the grim darkness of the far future. And here we are with a little teaser. Csak nem a perturából. Nem Mutilator. Meg a Defy. Iron Warriors. Hát sok Iron Warriors. Was foretold by Warrock. Iron Within. És ennyi? Igen, mondta, hogy ez csak teaser. Well, that was a tease, wasn't it? Hát teaseljék a apjúfülét. All we know is that the reign of iron approaches, and some of you may have been able to form your own opinions on things that maybe were being hinted at with hazard stripes and burnished silver armor, who knows? If you want to have a look at those images again, pop over to warhammercommunity.com. There'll be an article appearing there. If it's not already there, it'll be very soon, and you can maybe glean a few more bits of information. That brings us to the end of our preview. If you've enjoyed this and you want more Warhammer for tonight, over in the US at Palm Springs right now there is a Warhammer Open event taking place where there's fantastic games of Warhammer being played all weekend, and as soon as we're done here we're going to throw back to the team out there who will be commentating on fantastic games of Warhammer 40,000, I believe. So jump on board and have a look at what's going on there by all means. Really what remains, I guess, is to say
thanks to everybody who's made this work. We've got a team of people who've operated all the cameras and all the streaming equipment and covered up your questions. Thank you to all of you. Eddie, thank you for keeping me company and making this work. All right, Adam, I didn't have plans tonight otherwise, so it's been fun. Szerintem ez egy jó preview volt. Én most nem vagyok csalódott. Amióta streameljük egyébként, nem vagyok csalódott, de aztán biztos lesz olyan, hogy streameljük és csalódott leszek, de egyébként... Az előző az kicsit olyan volt. Az előző az kicsit olyan volt. Azt mondják, hogy Adepticonnál lesz a következő preview. És az mikor lesz? És jövünk a Warhammer Community-re. Itt majd egy kicsit próbálok olyan méretekben dolgozni, és akkor nézzük, hogy gyorsan megnyitogatunk minden aloldalt, hogy átnézzük, hogy mik történtek. Na, ugye, jönni fognak 40k-hoz a Red Corsairs, Huron papával és az ő kis dobozával, egy teljes parancsnoki stábbal, pontosan úgy, mint Titus, és pontosan ugyanolyan egy dobozban ez a több figura. Lesz maga ugye Huron, aki habár nem gyúrta magát Primarkára, mint annó Abaddon, mikor frissítést kapott, de azért elég menővé változott. Lesz hozzá egy külön Executioner modell, ami egyszerűségében zseniális, új Sorcerer, egy nagyon speciális nevesített Apothecary, ő is kapott, ő mondjuk csak egy halandó, idézőjelesen halandó társat kapott, egy volt birodalmi flotta tisztelt, aki most az ő flottájának az egyik kapitánya, illetve gyorsan akartam mondani, segíts ki Farkas. Valerian Dog Soldier. Valerian Dog Soldier-t. Ugye egy speciális impérium gyűlölő zínót, tehát ezek egyébként... Az nem baj, az impérium is gyűlöli őt. Igen, az impérium is gyűlöl mindent. Úgyhogy nagyon-nagyon szép figurák ezek is. Mindenképpen várós doboz. Nekem főleg ez a figura, mert a kis platformjából fogok konvertálni magamnak a bejantott a Horus Heresis mechanikum figuráimhoz. És egyébként kapni fognak egy új ilyen introduction boxot, ők is, amikben lesznek vadi új Red Corsair Raider figurák, ezek teljesen újak, teljesen egyediek, nagyon jó retro dizájnokkal teleszórva, MK8-as sisak mindig, chef's kiss, az mindig nagyon jó, ott egy kis Iron Hand-szerű augmentált kéz, nagyon-nagyon jó kis kitnek ígérkezik. Nagyon szép figurák. Biki, Chaos Biki. Az mindig királyság. Lesz egy külön karakterük, ez a Reeve Captain, Reeve kapitány, ahogy mester is mondta, majd lehet menni bulizni vele és csapatni az éjszakába. Ő gyakorlatilag egy olyan Chaos Lord variáns lesz, aki inkább a támogatni fogja a többi egységet, illetve lopakodik, és egy gyorsabban mozgó, nem az a felfújt izomtömeg lesz, hanem inkább egy ilyen egyéb karakter. Kapni fognak upgrade kitet, ami ugye a légiós, Chaos Space Marine légiósokhoz felrakható, hogy egyedi Red Corsair East kapj hozzá, hasonlóan terminátorok is megkapják az upgrade kitet, illetve a Traitor Guardsmen osztagok is kapnak egy kis szeretetet ebben a dobozban. Itt is mutatja, hogy különféle dolgokkal tudod. Másik 40k-s bejelentés és másik 40k-s rész, azok ugye az Elda kalózok, az Unraid kalózok, ők is kapni fognak egy külön kis Battle Force-t, amiben maga Iriel herceg, az Yendam mestervilág megmentője, kap egy vadi új baromi jó kinézetű figurát, és külön a szívemnek szólóan örömmel tölt el, hogy lesz sisakos verziója is, úgyhogy mindenféleképpen egy must-have lesz. Kapnak egy speciális Skyreaver új Jump Infantry osztagot, ami nagyon jó ötvözete és nagyon hangulatos keveréke a Swooping Hawkoknak és a Scourge-öknek a Dark Eldáktól, tehát egy tök jó átmenete a kettőnek. Nagyon szépen Void Reaver-esen feldíszíthető különféle csinibitekkel és fegyveropciókkal. Kap egy Carset nevű
egyedi Farseert, nevesített Farseert, aki egy úgynevezett Void Dreamer, speciális Elda varázsló, nekem nagyon tetszik ezzel a jó kis retro bogár sisakkal, illetve megjött ugye a régen, Farkas által már régóta jósolt Viper kit frissítés. Ha jól tudom, ez a létező legrégebbi kit, az előző plastik Viper. Javíts ki, Farkas, ha tévedek. Bocsánat, nem figyeltem. Hogy a Viper most jelenleg, hogyha nem vesszük ezt, akkor a legrégebbi plastik kit, ami még forgalomban van. Tehát kb. Egyidős a Wave Serpentel. Igen. Ez a 93-as talán, vagy 95-ös. Majdnem egyidősek vagyunk azzal a kittel, de most megkapja a frissítését, és hagyján, hogy megkapja a frissítését, egyébként ez, amit mondtam Mestre, hogy ott a láb, ott lóg ki a lába a csávónak, vagy nőnek. Ezzel együtt viszont kap egy speciális Unraid kalóz verziót, alverziót, ezt a különleges, mi is volt ennek a neve? Star Fang verziót, tehát ez egy dual kit lesz, ami egyedi jellemzője az Unraid kalózoknak, illetve ebbe a Battle Force dobozba benne lesz az a már ismert és forgalomban lévő Kill Team Void Reaver kalóz csapat, amiből igazából sosem elég, és egy kifejezetten jó és versatilis csapat. Aztán maga ez az egész a kiadás záró kampány sorozatunk következő fejezetével együtt fog jönni. Ugye az első volt a 500 Worlds, ugye az 500 világ, és ez lesz a következő Huronra és az Elda korszerekre fókuszáló Lair of the Tyrant, azaz a zsarnok vacka. Zsarnok verme, hogyha szépen akarom fordítani, hasonlóan, mint Titus mókás dolgainak, itt is 4 könyv lesz, az egyikben a lore-ról fogunk tudni olvasni, 2 darab lesz, ami a játék szabályokra fog fókuszálni, és egy, ami meg plusz detachmenteket fog hozni, nem csak a red korszerekhez és Elda kalózokhoz, hanem a sima Chaos Space Marinok és Elda seregekhez is. Úgyhogy itt van még egy ilyen plusz dolog. Ez a Crucible of Champions book, könyv, ez úgy látszik, hogy ilyen ez ugye ilyen kampányszabályokat fog tudni tartalmazni, amivel különféle karaktereket fogunk tudni majd össze rakni, illetve kapni fogunk egy úgynevezett ilyen új doboz típust, idézőjelesen ezt a Maelstrom Bataliont, amiből 2 fogunk kapásból kapni, ez gyakorlatilag a Spearheadnek, nem Spearhead, Combat Patrol, mindig összekeverem, Combat Patrolnak egy változata, ebben ugye Dark Eldák lesznek először, illetve League of Wotan. És a Wotanos elég kompetitív jelenleg. Igen? Ezt főleg igen. Tudod. Steel Jack-ek azok a legjobb unit a kódexben. Hát van benne 2x3 is kapásból. Aztán áttérve ugye a halandó világokra, az Ossiarch Bone Reapers kap egy kifejezetten nagy és jelentős vérfrissítést. Egyrészt megkapják az első harci szekér osztagukat, ami egyből egy dual kit lesz, hasonlóan egy karakterrel, egy Leech Kavalosszal, vagy pedig egy szimpla, egyszerű harckocsival. Beszéltünk erről, hogyha ilyen sereget akarsz építeni, akkor egyetlen dobozt kell rengetegszer megvenned. Inkább olyan 5-6-szor. Kapnak egy vadi új karaktert, a Liege Morteket, aki kifejezetten a gyalogságot vezeti közép a frontvonalról, nagyon jó kis fej és fegyveropciókkal, illetve kapnak egy teljesen új egységtípust, ezeket az iászokat, bár ugye már voltak iászok az Underworlds-ben, tehát volt Underworlds Warband, amiben volt iász tagja, de ez most egy teljes iász egység, gyönyörű szép modellekkel, önjáró tűztartókkal, amik mindig menők. Egy kis madár. És egy csont Skeleton Pigeon! Skeleton Carrier Pigeon, mert ott a kis üzenet, nem tudom mit akar üzenni, de ott van. Éppos üzenet, tényleg megminekeltek. Így van, illetve nekem a személyes kedvencem ezekből az újakból, ezek a Mortis Reaperek, akik kicsit más ízt adnak az ossziárkoknak, kifejezetten
belopakodó és behatoló bérgyilkosok személyében egy gyönyörű szép kit. Nyilván megkapják hozzá a vadi új Battletome-jukat is, ahogy azt illik, amiben mindennek benne lesz. Kapni fognak egy ilyen új Battle Force-ot, ezt a 0 milliárd falangszot, bár ebben ugye csak a régebbi figurák lesznek egy jobb csoportban, de ahogy Farkas is mondta, egy Arkham the Black-et így majd könnyebb lehet beszerezni, mint a Mail Order. Illetve kapni fognak ez benne volt a streambe? Csak nekem nem rémlik. Nem, ezek nem voltak benne a streamben. Na, a Spearheadet is kapnak, a Kavalos Vanguardot, ez egy teljes lovas, ahogy nézem, plusz itt még egy-két nem lovas. De kapni fognak egy Regiment of Renown dobozt is, ugyanúgy régebbi figurákkal, de azok is jól néznek ki. Ezen felül egyébként 2 új Battletome-ot is még bejelentettek a Sigmarhoz, azokhoz egy plusz dologgal. A Disciples of Zinch kap egy ilyen gyönyörű szép Fate Master figurát, ami baromi menőn néz ki. Imádom. Jó kis Zinches, megkapják a saját faction terepüket, ezeket a kifejezetten instabilnak tűnő oszlopokat, amin keresztül Farkas legnagyobb örömére tudnak majd varázsolgatni. A szemetek. Ugye megkapják a saját Battletome-jukat. Itt van egy Battle Force is, amit kapnak, tele-tele démonokkal, tűz mindenütt, gyakorlatilag ez az összes Zinch démon, a Votalix Vortex Beast-et leszámítva. Tehát egy Battle Force-ban az összes Zinch démon. Itt van egy Spearheadjük, ami meg a cangorok, töménytelen mennyiségben. Egy Regiments of Renown, amiben, hát ez nekem nem tűnik olyan érdekes doboznak ez a Regiments of Renown. Egy Count Sorcerer, egy diszkes csávó, meg 3 Screamer. Hát, jó. Hát ugye a Regiments of Renownoknak az a lényege, hogy más Chaos frakciók tudják behozni szövetségesnek. Így már értem. Bár ez így akkor is csak egy kicsit ilyen... Beledobáltak néhány véletlenszerű figurát. Doboznak. Az fura, hogy Endless Spell van a Regiments of Renown-ban, igen. Ezt azért venném meg, mert nincs meg a Gaunt, meg igazából egyik sem. Igen. Illetve a másik Battletome, ami jön, az Errondur vezetésével a Lumineth Realm Lords, akik megkapják ezt a Realm Lords, megkapják a Vanari Lord Regent karakterüket, akit vagy építhetsz Erronnak, vagy helyesen sisakkal. Így sisakkal, de jól néz ki, nyilván ők is megkapják. Ha valaha lesz olyanom, akkor Errond fejjel lesz összerakva, már csak azért így idegesítsen. Akkor úgy látom, ők is kapnak egy jó kis Battle Force, de ebben mi van? Hát úgy gyakorlatilag majdnem minden alapgyalogságuk benne van. Igen. Spearhead, amiben a lovasság egy kicsi. Ezek ilyen érdekes. És ők is kapnak egy Regiments of Renown-t, amiben gyakorlatilag csak endless spellek vannak, meg egy karakter. Az elég fura. Igen, ez egy elég érdekes koncepció. A Blood Bowl-hoz jöttek még ugye reveal-ek. Megkapjuk ugye az utolsó hagyományos Blood Bowl csapatnak a vérfrissítését, ugye a nemes elfek, a high elfek képében, akik igencsak szeretik mutogatni a térdeiket és a lábszáruknak a tetejét. Ez az oroszlános, ez nekem nagyon bejön, ez menő. Az olyan király. Nekem ezek is bejönnek a Phoenixek is. Igen, ők is. A Dragon Prince-nak. Így van. Úgyhogy ők fognak jönni, ezzel ugye meg is van az összes hagyományos Blood Bowl csapat, és ahogy gondolunk, hát ha ezután most már vadi új dolgokat is láthatunk a Blood Bowl-tól. Itt a metal körjelző, az nagyon, nagyon metal. Igen, itt a Spike magazinban lesz benne a szabályuk, meg a dolgaik. Megkapják ők is a saját pályájukat, ahogy szokás szerint. Egyébként ezeket nagyon csípem az ilyen pályákat, mert mindegyiknek van valami külön jó kis effektje is. A saját kártyapakjukat megveheted. Igen. Ugye jön kevesebb Warhammer ritkábban, de azért mégiscsak csürrennek, csoppannak animációk majd 2026-ban is. Ebből az egyik legvárósabb az a 3 rész hosszúságú Adeptus Sororitas Penitence lesz, ami kifejezetten
a menő kis csaj hadsereget fogja nyomon követni egy szent küldetésben az orkok ellen. Jól láttam, igen, ezek ilyen kommandó ork-szerűségek lesznek, vagy tankbusterek? Az egy olyan tankbuster rakétának. Szerintem kommandó. De igen, mondjuk nekik is van rocket launch-ájuk, de igen, kommandók lesznek valószínűleg. Ugye a Warhammer Pluszon. Horus Heresy-be pedig ugye, ami Farkasnak a legjobb, meg egyébként szerintem az egyik legizgalmasabb bejelentés, az egy baromi nagy Custodes range frissítés, gyakorlatilag teljesen felfrissítik, jönni fog egy kapásból egy battle group, amiben lesz egy valag vadiói Custodes Guard, amit nagyon sokféleképpen lehet építeni, ugye de gyakorlatilag nekik minden unitjuk ezeknek a variációi. Gyönyörű szép új pózokat kaptak, új dizájn, hát nem új dizájnt, régi dizájnt, csak ezekre az igazán régi retro dizájnokra erősítettek vissza, illetve a testüket arányaiban felszkélelték, hogy jobb legyen. Megkapják az összes tankjukat plastikból, ami hatalmas nagy királyság, illetve a Contemptor Dreadnought variánsaikat is plastikból. Itt kicsit közelebbről ugye a gyönyörű szép vadi új alap Custodes sculptok, nagyon jó pózokban és kifejezetten szép magasan. Előre szólok mindenkinek, aki ugye az összefoglalót nézi, aki erre allergiás, és aki ezt erre kicsit nehezen nyeli rá, opcionálisan, és itt hozzátenném, opcionálisan kidobhatod, ha nem tetszik, rengeteg női csupasz fejjel lesz ellátva ez a doboz, amit így ki is mondtak, hogy igen, azok női fejek. Tehát lesznek ezekre például, de ezeket nyugodtan lehet ignorálni, és nyugodtan lehet nem felhasználni. Sőt, a Shield Captain az nő. Igen, a Shield Captainre kifejezetten, ha bár ugye, ha sisakot raksz rá, vagy valami bármi más fejet, akkor éppenséggel lehet férfi is, de igen, mindjárt jön egy külön Shield Captain modell is, csak ugye itt először a plastik tankok, amik eddig csak nagyon nehéz és kényelmetlen rezinből, illetve drága rezinből lehettek elérhetőek, illetve a Contemptor Dreadnought variánsok is. És a végén pedig itt van a Shield Captain figura, ami nyilván vagy nevesítetlen Shield Captain, vagy ehhez is van egyébként egy csupasz női fej, amit, mint mondtam, lehet ignorálni és nem felhasználni, akinek ez probléma. Én például erről egyébként van videónk, megtaláljátok a playlistben. Így van. Ami nekem a legjobban tetszik az egész Custodes Range Upgrade-ben, az maguk a Venetarik, ugye ők az Jump Infantry a Custodesnek, ők is eddig csak egyfajta resin kitből voltak, kaptak egy jó kis újra dizájnolást a hátizsákjukra, illetve egy valag izgalmas és jól játszható fegyver opciót és variációt. Mindezt gyönyörű szép és részletes GV plastikban, ugye a másik tank és a csapatszállító, amik hatalmas nagy modellek, de végre plastikból. Megkapják végre a rendes liberjüket is, ugye eddig csak PDF liberjük volt, és így. Illetve Horus Heresy-ből még itt vagyunk. Megy még a streamünk? Igen. Mert nekem valami olyasmit ír, hogy egyetlen egy nézőnk maradt. Hát jó. Azért én vagyok. Leállt volna egy pillanatra? Nálam 24-et ír. Jó, hát akkor csak egy hirtelen fura volt, mert azért... Na szóval Horus Heresy-ből egyébként pedig... volt pillanat, amikor 50-en voltunk, csak mondom. Igen. Szóval Gladius Super Heavy tank jön plastikba, a harmadik legnagyobb Volkite ágyúval a Warhammer történelmében. Gyönyörű szép hatalmas tank, töménytelen mennyiségű dakával, a hagyományos Whirlwind is végre visszatér plastikba Horus Heresy-be, még egy picit átdizájnolt rakétasilóval, ami hatalmas, nálam most 0 nézőt mutat, ez mókás. Bíz a rendszerben. Bízok. De írjuk az is, hogy 28 meg ilyenek. Nálam csak 0. Na mindegy. Nem baj, akkor most csak nektek mesélem, Farkas és Mester. Tehát gyönyörű szép Whirlwind tank, aminek az ágyú, a rakéta silóját egy kicsit átdizájnolták, egy picit még agresszívabbra, picit még brutálisabbra, úgyhogy ez is nagyon szuper. Természetesen egy újabb Journa taktika, amiben ezek mind majd benne lesznek. A taktikailag elhelyezett
ultramarin hullával a sarokban. Igen, itt a nagy super heavy tankoknak a vonulása. Itt van, és végezetül dobták nekünk a tízt, az incselkedést, hogy hamarosan a vasharcosok, az Iron Warriors fog kifejezetten sok szeretetet és figyelmet kapni. Valószínűleg, gondolom, te is erre tippelsz, Farkas, vagy te is így tudod, hogy ez még az kiadászáró kampányok a részeként. Igen. Kiadászáró kampányban elvileg mutilatorokat fogunk kapni plastikból, ami ugye jelenleg nem is létezik, mert finecastos volt régen ez csak. Ez a kép, amit most látunk, ez szerintem az lesz. Igen. Kapunk Iron Warrior Upgrade Sprue-t a Legionnaire-ekre. Kapunk meg Combat Patrolt, ami Iron Warrior témájú lesz. Ez a láb mondjuk éppenséggel lehet Péter Turbo, ez a láb. Elvileg per turából még nem most jön, hanem lesz, a Defiler lesz, és a Defiler úgy lesz megcsinálva az új, hogy lesz benne fej mind a 4 Chaos Légió típusú. Akkor ez a karom lesz szerintem a Defi, és ez a Mutilator. Igen. Egy óra Defi. Bizony, vadi új Defi lesz, mester. Azt fogok szerezni. Lehet, hogy én is csak azért, mert azért mégiscsak Defi. Sőt, igazából mellé meg egy régit, csak úgy. Hát, úgyhogy igazából ez volt most jelenleg. Látom, ha valaki még csak így a végére csatlakozott, abból a nulla nézőből, akit most én látok. Ettől függetlenül ez volt most ugye a preview, nem volt nagy, nyilván volt egy kicsit... Szerintem ez pont elég volt. Gyengébb része is, de jó volt. Érdekes és szép dolgok jönnek, amiknek nagyon örülünk. Most már csak azt szeretném, nektek mi a kedvencetek? Igen, ezt majd erre kíváncsi vagyunk, hogy majd kommentbe is, vagy akár itt most, hogy nektek mik tetszettek a legjobban ezekből. Én azért jobban örülnék neki, ha a GV végre nem sok hónappal előre jelentene be, hanem tényleg csak ilyen 1-2 hónappal, vagy néhány héttel a megjelenések előtt. Ennek sokkal jobban örülnék, de ettől függetlenül él a hype. Szuper lesz ez a sok-sok új figura. Neked, mester, mi az, ami ezekből a legjobban tetszik, és amire biztos rárepülnél? Hát ez furcsán fog hangzani, de az egyetlen zincs-hős. Nekem az nagyon... Nem tudom miért, az nagyon megfogod. Te, Farkas? Red Corsair. Szerintem az a prim az egészbe. Alapból nekem is egy Huron dobozt már csak a konverzió miatt is valahogy be kell szereznem, hogy csak azt az egy figurát, de nekem hát nyilván az Elda kalózok az nekem, az betalált, az nagyon betalált, úgyhogy szerintem abból én szerezni fogok egy dobozt esélyesen. Pedig annyira nem akartam korszeres vonalba elmenni, de most már muszáj lesz, most már kénytelen leszek. Hát festeted őket Inárira is. Arra fogom, tehát a mostani korszereimet is ilyen Inari-szerűségre festem, legalábbis az Inari seregemhez, mert ugye az Inari is használ nagyon sok unraid kalózt. Kíváncsi is leszek, hogy valami Inari lore-t adnak-e a Prince Irielhez, mert ugye Prince Iriel meghal a háttértörténetben, és az Inari is boszorkánycsajt támasztja föl. Hát valószínűleg ugyanaz lesz, mint amit most tapasztalhattunk a legutóbbi kódex lóriában is, hogy mindenki először nagyon szimpatizál az Inarikkal, aztán mindenki kiábrándul belőlük, és otthagyja őket a francba. Ezen nevettünk Farkassal, miközben készült az eldás adásunk, hogy mikor az Inarik megjöttek, akkor mindenki hirtelen nagyon fellelkesült, mert így a lore-ban a karakterek, és nagyon segítették őket, és most a legutóbbi Elda kódexben mindenki azt írja, hogy hát a fanatizmusuk és a módszereik miatt inkább eltávolodnak már tőlük. Igen, sajnos volt lore valószínűleg. Így van. Igen, Steve szerint is a korszerek, igen, az tény és hogy a korszer az, ami a topja most ennek a bejelentés sorozatnak. Custodes nagyon, igen. Az Iron Warriorok, igen, azok még érdekesek lesznek, de valószínűleg az is akkora méretű lesz, mint a korszer, ezért nyilván nem egyszerre fogják. Most már csak az lesz a kérdés, hogy a 4. fejezete mi lesz a kampánynak.
Hát van róla a rumor. Ott van a Dark Angel Ravenwing rumor? Nem, a Yarik. Yarik. Hát ez biztos, hogy valamiféle impérium lesz, mert ugye kezdtünk Titus-szal impérium, most Huron Chaos, akkor utána Iron Warrior Chaos, akkor utána valami impérium, vagy Xeno kell, hogy legyen. Vagy impérium és Xeno, tehát Yarik és orkok. Hát elvileg azt fogja zárni a kiadást a Armageddonon az Astra Militarum versus Orcs, és a 11. kiadásban meg megint csak az orkok lesznek a Space Marine mellett a kezdődobozos. Elméletileg Blood Angels lesz, ha jól tudom. Ezt most nem hallottuk, Farkas, nem nyomtad a gombot. De nyomtam, csak beszart. Na mindegy, szóval a Blood Angelre lesznek festve állítólag, igen. Annak örülsz, mi mester? Nekem Horus Heresy-hez kell. Hát attól még upgrade cuccokat tudsz használni, a méretek azok tök jól átültethetőek, meg fegyverek, meg ilyenek. Ez a bajom. Ez a release info, ez tök jó, a pénztárca imádja. Hát ez mindig, tehát minden release ilyen. De nem, hogy ez most a irónia nélkül imádja, mert hogy innentől nekem csak az a hős kell köböl. Na jó van. De ja. Szerintem nagyon jó kis review volt azért összességében ez is. Igen. Úgyhogy jó kis, ismételten jó kis figurában és érdekességben gazdag évnek nézünk elébe. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, akik itt voltak velünk, és együtt néztük meg ezeket az új szépségeket. Hamarosan fogunk valami hírt adni arról, hogy mivel fogjuk folytatni és kezdeni ezt az évet. Most egyelőre erről csak ennyit mondok, mert ugye azt többször is mondtuk és megtanultuk, hogy nem szabad ígérgetnem, nem is fogok. A mi szabad időnkkel. Így van, de meglátjuk, és hamarosan biztos, hogy hírt fogunk adni arról, hogy mi fog a mi oldalunkról, mint Lord Gamers történni idén. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy ismét itt voltatok, legközelebb majd találkozunk, és további szép estét és kellemes hétvégét mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!